Tehát olyan, hogy egy csomó embernek ez ilyen, ezért nekem meg egyik meló, mint a másik, de nagyon jó, szerettem csinálni, meg minden aztán. És akkor másképp nézek rá, mint akinek... Nyilván a hibákat látod rajta, mint hát, csak azt látom. Nincs sok, ha felhasználói szemmel nézve. És ez mi ennek a podcastnek a... Yeah, go ahead. A podcastomnak a lényege... imádok pofázni. rengeteg embert ismerek, akik szerintem nálam sokkal érdekesebbek. És ha én ezt az egészet nem indítom el, és ha mondjuk nem hívlak meg, hogy beszélgessünk, akkor a büdös életben nem lehet megismerni a művészt a művészete mögött. Szerintem végig meghallgattam azt az albumot, amit akkor készítettetek meg, akkor csináltatok meg. Igen. Amikor utoljára találkoztunk. Igen. És sokat elmond róla, de szerintem érdekes lehet az oldala is, hogy te zenészként hogyan éled meg. Ja, most már ez így megy. Hát jó, akkor megy, amikor akarjuk. De jó, tényleg, csak egy haveri beszélgetést akarok, ami ugyanolyan, mint a kocsmágó belefér. Rendben, csak jó, és igyekszem összeszedni magam akkor. Ja, hát ahogy sikerül. Ha azt mondod, hogy összeszedted magad, akkor bemutatlak, hogy legyen valami kezdete a dolognak. Jó, rendben, és tehát, hogy én zenészként hogy éltem meg? Például, hát meg hogy például, hogy kerültél bele a metal közösségbe? Miért pont ez a fajta zenei stílus? Hogy keresed a zenészeidet? Hogy reagálnak erre a csajok? Hogy mit szólnak a szülők? Hogy minden érdekel. Jó, hát most kezdhetjük az elejéről nyilván. Kezdjük az elejéről. Jó, nyilván ez egy összetett dolog, hogy az ember grafikus, meg ugye zenész, meg minden. Nálam az úgy jött, hogy először volt a festészet, meg a grafika. Tehát nálam ez ilyen gyerekkori dolog. És én a 90-es évek közepén, vagy nem tudom, elején, én 93-4 körül kezdtem el ilyen rock metal zenéket hallgatni, és akkor nekem, én igazából onnan, tehát nálam a zene jött bele a kreatív dolgokba kívülről, tehát nem egy olyan zenész vagyok, aki elkezdett rajzolgatni, és akkor ebből ilyen valami lett, hanem pont fordítva. Úgyhogy nálam igazából a zene változtatta meg így az életet. Egy abszolút egy klasszikus művészi, nem tudom, felfogás, meg ilyen olyan jellegű irányba mentem. Aztán nekem igazából a zene volt az, ami átalakította totálisan az életet. Tehát nekem próbáltam pont ezért összekötni ugye a grafikát, meg a festészetet valahogy a zenével, aztán a végén kiukadtam ilyen 2000 körül oda, hogy akkor próbáljunk meg ilyen lemezborítókat nem tudom csinálni. Akkor csináltuk meg az első demót a zenekarra, és azt hiszem egy ilyen Relikvia nevű akkori ilyen gót metal zenekar volt, aki nagyon jó haverom volt a gitáros, aztán neki csináltam egy borítót, valahogy össze kalapáltam. Az volt az első, és akkor nekem ez így bejött. Hát nyilván ez nem úgy működött, hogy most az ember akkor ebből fog élni, hanem ilyen, ez a nagyon küszködős főiskola utáni munkakeresés, meg ezért különböző reklámgrafikák, meg ilyen grafikai cégek, meg aztán megfordultam játékfejlesztések, és ez gyakorlatilag ez mellette ment. Tehát ez kellett egy 10 év, mire... Az érdekes számomra, hogy szerintem egyáltalán nem vagy hajlandó kompromisszumot kötni minőséggel. Egyáltalán. Hát... Se zeneileg. Pedig soha nem vagyok vele elégedett, főleg a minőség terén vannak olyan dolgok, ami utólag, ha visszanézek valamit, akkor van, amikor így hátrahűkölök, hogy gondoltam én ezt, vagy mindent. Hát mert biztos fiatalabb voltál, vagy kevesebbet tudtál, de én azt gondolom, hogy tehát, főleg, hogyha ebből akarsz megélni, és ugye neked, és azok kevesek között vagy, akinek ez sikerült. Addig erőlködtél, ameddig és ráadásul elég jó, nemzetközi szinten sikerült elérned egy nevet. Hát voltak reménytelen hetek, hónapok. Hát kinek nincs, évek. de... Tehát az olyan, ez nem volt tudatos, hogy most én ez akarok lenni, vagy semmi, valahogy életbe akartam maradni. Akkor mi akartál lenni? Életbe akartam maradni, meg csinálni akartam a zenekaromat ebben a városba. És ennyi. Aztán összeismerkedtem, hogy összehozott a Sors mondjuk a Havancság Gyulával, akinek én már ismertem a munkáit, tiszteltem. Utána zenéltünk is a 8 évig együtt majdnem. És hát ő ugye olyan volt, akinek ma akkoriban voltak ilyen nemzetközi melói. Hát jó, hát nem oké. És voltak olyan éjszakák, hogy 300 darab e-mailt küldtem el, és nekem az volt a lényeg, hogy egyre válaszoljanak, mert abban ki tudom fizetni a számláimat, meg nem tudom, úgyhogy
Hát ez így nagyon lassan ment, aztán utána Hammer Recordshoz kerültem, ilyen alig volt még valami melóm, és ott igazából ilyen itthoni zenekarok, a borítóit jó pár évig így legyártogattam, meg minden, szóval az is egy ilyen lépcsőfok volt ebben. De az, hogy ez így hogy önállóan ebből megélni, próbálkoztam, voltak 2006 körül, egy ilyen időszakom, 6-7, hogy akkor próbáltam, hogy csak ebből, és ez nagyon-nagyon pofára estem lényegében, mert alig éltem túl, tehát gyorsan vissza kellett mennem dolgozni, mert azért akkor jó, még ez nem ment annyira. Hát nem vagy De hajlandó ilyen szart csinálni 2010 azért. körül már volt annyi munkám, hogy már azt mertem mondani, hogy na jó, akkor most akkor csak ezt fogom csinálni. Viszont nekem az az érzésem, hogy nem érezni azt az életfájdalmat, vagy de érezni benne azt az életfájdalmat a grafikáidban, ami a zenétben van, de nem vagyok meglepve, hogy mondjuk kevésbé, hogy nehezebb egy fizetést összeszedni belőle, hogyha a grafikáidba ezeket beleteszed. Mondjuk Hát Szabaton ma már most jó, hagyjuk az anyagi részt, tehát ma már Jó, nyilván hát úgy vagyok vele, hogy hát jó, persze, hát most már az ember jóval többet keres, mint bármi a munkahelyen. Hát mondjuk 30 fölött ez mondjuk célszerű, igen. De ezzel, Ja. tehát úgy, hogy az ember nem köt semmi kompromisszumot, tehát az tök jó. Tehát ez működik egyébként. Csak a megfelelő közeget kell megtalálni, ahol ezt ugye át is veszik tőled az ilyen jellegű alkotásokat. Vagy már éppen emiatt keresnek meg, az a legjobb. Tehát. És akkor nem is kell neked ide-oda megfelelni, hanem azért választanak ki téged, mert azt tetszik, amit te csinálsz. És úgy, hogy kétféle megrendelő van az egyik, aki azt szeretné, hogy azt csinálja meg, ami az ő fejébe van. Az a nehezebb. Hát igen, És amivel, az ember nem gondolatolvasó, de elvárják. Hogy... Hát ezt a részét ismerem. A másik meg az, hogy teljesen is igazából minden nagyobb egy zenekar, annál inkább azt mondják, hogy rám bízzák, mert azért kerestek jó. meg, azért fizetnek ki, meg azért bízzák rám, hogy oldjam meg én. Uh-huh. És én ezt igazából sokkal jobban szeretem, de még a kis zenekarok, meg ilyen, akik még az elején vannak a történetnek, azok sokszor úgy gondolják, hogy azt is nekik kell kitalálni, meg nekem meg ugye valahogy le kell gyártani azt, amit ő kitalált, és ezt nehezen értik meg, hogy ez nem egy jó út, nem mindig egy járható, meg senkinek nem kényelmes, meg általában a végeredmény is mindig ilyen ergya, tehát na mindegy, szóval ez egy ilyen Lehet, hogy azért nem adott ki az irányítást mondjuk a Bornholm alól. Te vagy a feje, azért ezt hát kimondhatjuk. Ez igazából nem is tudom. Úgy érzed? Már ez sok év alatt ez már kinőtt egy ilyen, nem rossz hangzása van annak, hogy intézmény, de valamennyire már én ugyanúgy kiszolgálom azt a dolgot, mint más, aki nálunk zenél, tehát én nem érzem azt, hogy most én vagyok, és akkor nekem van dobosom, meg nekem van izém, tehát ez ilyen soha nem volt, tehát van egy zenekar, meg egy zenei világ, amit nyilván az ember képvisel, meg ez, és akkor nyilván én is ugyanúgy kiszolgálom azt, nekem se fér bele minden ötletem. Sőt, egy csomó van, ami tehát már is külső szemmel nézem ezt az egész történetet, szóval nem olyan egyszerű ez. Szóval egy csomó van, ami nem fér. Mit csinálnál, hogyha most, ami nem fér bele, arra tök kíváncsi vagyok. Hát azokat általában félreteszem. Nem, tehát, hogy gondolom, hogy félreteszed, de hogy mi az? Hát olyan zenei ötletek, olyan hangulat, vagy szöveg, vagy van képi dolgok is, tehát volt olyan borítók, amiket soha nem látott senki, mert inkább nem is használtam. Mert aztán utólag kiderült, hogy jobb is. De zenében is volt olyan, hogy majdnem egy egész lemez meg volt írva, amikor úgy lett kidobva, ahogy van. Az is megtörtént. Aztán azóta sem nagyon használtuk azokat a számokat, meg minden. Lehet, hogy egyszer majd valahova részleteit be lehet építeni, meg minden, de tehát ez megint egy olyan dolog, hogy én soha nem sajnálom, mondjuk tehát úgy vagyok a más ötleteivel is, hogyha a sajátom közül 10-ből 8-at kidobok, hát az most mással se leszek, már úgy értve, hogy most ha nyilván olyan, ami passzol, az azonnal jöhet, ha nem, akkor nem. Tehát ugyanígy a saját ötletém ugyanígy vagyok. Szóval nem vagy hozzánőve. De ilyen, tudom, hogy mi az, ami belefér, tudom, mi az, amit elbír, meg ami irányba ez mehet, meg van olyan irány, ahova egyáltalán nem. Vagy nem szeretném. Kíváncsi volnék arra, hogy milyen belső indítatás alapján tudod eldönteni ezt, mert nyilvánvalóan változnak a lehetőségeid azzal, hogyha aláírsz egy szerződést
de azt hiszem, hogy pont ez rád nem vonatkozik, és pont emiatt érdekelne nagyon. Próbálkoztak vele. Gondolom, hát persze. Hogy jó lenne, hogyha változtatnánk a zenén, jó lenne, ha változtatnánk az image-el, jó lenne, ha változtatnánk. És én meg azt mondtam, hogy én nem akarok, mert igazából nem azért kezdtem el. Ha az ember elmegy egy ilyen irányba, akkor idő után így megreked, nem tud hova menni, mert nem a saját útján megy, hanem valahova mesterségesen eltérítették, és ott az egésznek rengeteg zenekar úgy is végezte, hogy ott vége is lett. Mert nem tudna hova tovább lépni, mert nem a saját ösvényén ment, hanem a kiadó azt mondta, hogy jó lenne, ha inkább egy kicsit ilyen, meg olyan lenne, de hát... Hogy érted ezt túl? Mi történt? Hát mondjuk, ezt nem emlékszem erről, hogy történt. Kicsit komolytalanabbra venni a figurát, meg ilyesmi, tehát ilyen elvárások voltak. Akár vicceskedős, akár zeneileg is. Nem kompromisszumot, a büdös hát de egyébként de most nem is jó ez, mert tönkre teszi egyrészt az ember azt, amit eddig csinált, meg ott áll a nagy semmi előtte. Mert igazából onnantól kezdve már mindegy, mit csinál, ma senki nem fogja elhinni neki. Tehát, és egy lépés elég ebbe az irányba, hogy az egész így összedőljön. Most azért, hogy az ember megtartson egy szerződést, vagy valakinek mondjuk csináljon x euró hasznot, az nem biztos, hogy ez az egész így megéri. És akkor inkább legyen az, hogy akkor már nézzünk egy másik kiadót, vagy bármi, de egy hosszú távon, tehát én mindig úgy gondolom, hogy az a kisebbik rosszat kell választani, mert hát... A saját boldogságod múlik rajta. Hát meg egyáltalán, hogy legyen az egészet hová vinni, mert ha mondom, egy ilyen úton vagy, akkor már nincs hova vinni. És valaha gondolkoztál azon, hogy merre halad? Vagy hogy hova akarod vinni? Mert nem annyira egyértelmű, azon kívül, hogy... Hát itt ez egy... Nem tudom, hogy erről beszéltünk, nem kötelező, csak kíváncsi vagyok. Mert... beszéltünk, de az azért érdekes, mert ebbe beleszól az is, hogy a zenei ipar, meg a zenei világ manapság milyen. Mit látsz? Jóval könnyebb dolgunk lenne, ha mondjuk 15 évvel ezelőtt történik ez az egész, mert akkor egy sokkal simább, meg minden kiadók jobban kockáztattak. Hát volt benne pénz, ugye? Beálltak egy új zenekar mögé, ma már inkább a régieket támogatják kiadók is, mert az biztos bevétel. Ja. Inkább csinálnak 55 boxot a 60 éve megjelent lemezekből, hiába tök jó, meg minden elismerésem, de jön egy ilyen, nem tudom, egy kerek jubileumi lemeznek, akkor az első, hogy rögtön egy nem tudom, mindenféle. És boxokban nem tudom, kijön egy most, nem tudom, mondjuk egy Slayer, vagy nem tudom, milyen lemez, tök mindegy. De sokkal többet fektetnek ebbe a kiadók a nosztalgiába, mint hogy egy új zenekart felépítsenek, vagy ilyesmi. Tehát az új zenekaroktól elvárják, hogy a új piaci igényeknek megfeleljenek, és azonnal hozzanak olyan bevételt, amivel majd akkor, na jó, hát akkor foglalkozunk vele. Ez legtöbbször commerce irányból érkezhet, amire a zenekarok jó része nem szívesen megy. Hát. Van, aki igen, meg vannak olyan zenészek, mondom, akik más zenét is nagyon szívesen játsszák, van, aki meg a sajátját szeretné, és ez sokkal nehezebb. Sose volt opció? Vagy nem is ér? Aha. Nem. Hát akkor mondom. Hát de nem, mert is kétféle zenész van. Az egyik az, aki nem is szeret zenét írni, hanem ő játszani szereti, a hangszerét szereti, meg minden, és jóval jobban megélnek azok a zenészek, akik elmegy, nem tudom, teszem azt a Vörös Attila nagyon ismerős, ő elmegy ide-oda a Satiriconba, nem tudom, Nevermore-ba leszerződött, mondjuk, hogy turnégitárosnak. Ott van a Bodor Máté, elment az Airstone-ba ilyen. Hát mert ő igazából, pont beszélgettem is erről vele, hogy ő ez a típusú zenész, aki nem egy felépített koncepcióba gondolkozik, hanem ő egy gitáros, aki szeretné megélni, de meg van egy másik típusú zenész, amely én is vagyok, hogy van zene a fejében, és minden áron azt akarja, és én nem is érezném jól magam, hogyha mondjuk folyamatosan más zenét kéne játszanom. Egy darabig még úgy passzol talán, de évtizedekig vagy évekig nem hiszem, hogy... Ettől hiteles. Pont ezért akartam veled leülni. Mert van egy nagyon furcsa látásmódom azzal kapcsolatban, hogy merre haladunk így zeneileg. Amiről pont tegnap beszélgettem egy nagyon jó barátommal, aki zenei mentorom vagy tanítom volt, basszusgitáros, és azért, ahogy értem, kényelmes vagy? Ja. És ő volt, vele beszélgettünk arról, hogy szerintem ettől a túlszaturációtól, amit történik jelen pillanatban a zeneiparban, köszönhetően annak, hogy a technológia rendkívül olcsóvá vált, amivel föl lehet venni. Elveszítünk valami értéket, ami a 2000-es években szerintem benne volt a zeneiben utoljára. És nem tudom, hogy látod, hogy van-e
egy olyan generáció utánunk, aki esetleg követi azt a hasonló fajta keresést, amit te is csinálsz, meg amit én is csináltam, és amit nem lehet olyan egyszerűen eladni. Hát pontosan ezért, hogy az embereknek, a fiataloknak nem nagyon kell megküzdeni azért, hogy mondjuk legyen egy hangszerük, mert most már minden sarkon viszonylag olcsó minden Ismersz valakit, akinek nincs hangszer otthon, igen, érted? tehát ez, mi időnkben ez még olyan volt, az én időmben, hogy ez keményen küzdködni kellett, hogy valami borzalmas hangszerhez hozzájusson az ember, az is ilyen több havi fizetésbe kerül. Ja. Én 3 hónapot dolgoztam a basszusgitár, amire egy nyári távol. De ilyenek, persze, ja. meg a mindegy. Vicces. Hát az, hogy fölvenni valamit, tehát az évekig csak a Magnót ismertük, hogy így az próbaterembe bekapcsoltuk, és egy ilyen borzalom volt, amit fölvett. Most meg ugye a szoftverek által már mindenki gyakorlatilag viszonylag kezelhető minőségbe fölveszi a saját dolgait. De pont ez a baj, mert a legkezdetlegesebb ötletek így leragadnak. Tehát így nem érzi azt, hogy neki most valami olyan kiemelkedőt kéne nyújtania, hanem úgy valahogyan ilyen silányabb irányba megy egy jó része a zenéknek szerintem, meg kiforratlan, meg ilyen nem tudom, meg ilyen. És most már az se számít, hogy mondjuk más ember értékelje, mert ha ő úgy gondolja, hogy neki ez tetszik, akkor onnantól kezdve ez jó. És ennyi, és én nem hajlandó arra, hogy mondjuk több energiát belefektessen, vagy valami, mert neki ez így tetszik. Tehát ez a folyamatosan az egónak a nyomása, ami benne van, ez is ráteszi a bélyegét erre az egészre, hogy olyan, egy ilyen silány értéktelen zenéknek tömkelege ömlik mindenhonnan, vagy pedig egész egyszerűen lemásolja azt, ami meg már így nem tudom, hát 1000 éve bevált, és újra el akarja azt adni. És sajnos pont a kiadók erre vevők, hogy ők csináljanak egy második olyan zenekart, egy harmadik olyan zenekart, nem tudom, nekünk is volt egy ilyen, hogy úgy reklámozták, hogy mit tudom én, hogy az új Bátori, meg ilyen hülyeségek. Aztán mondtam, hogy én nagyon szeretem, meg tisztelem, eszembe nem jutna, több interjúban el is mondtam ezt, hogy ez egy teljesen hibás következtetés, mert nem vagyunk, az nem is leszünk, meg abból csak egy volt, meg az olyan, meg minden zenekar olyan, és az nagyon nem tetszett a kiadónak, hogy ő próbál, mi meg nem. Aha. Engedjük, aztán hát mondtam neki, hogy azért, mert ez egy hülyeség, tehát. Csak van köztes hasonlat, de... Nem értem, hogy ez, igen, általában mondom, az emberek is úgy mennek, hogy a biztosra mennek. Hát persze. Vagy pedig az ilyen nagyon egyszerű, tudom, hát a YouTube is például tele van ezével, tehát új zenekarokkal, nyilván senki nem fogja megtalálni őket, mert... Találtad az utóbbi, mit tudom, 10 évből zenekart, amit téged így rohadtul inspirált, vagy amit nagyon tetszett? Hát, én nagyon ömlesztve hallgatok zenét. Van, amikor oda keveredik egy-két új, mondjuk, tudom én, The Vision Bleak, vagy valami ilyesmi. Vagy a utóbbi melekes lemezeket, ha nagyon tetszenek, de úgy kifejezetten annyira, hogy na most, mint régen, hogy leülök, és akkor most a zenéket vadászok, vagy mint régen, hogy az ember kazettákat, meg CD-ket kért kölcsön, és akkor egész nap azt elemezte, tehát ilyet már nagyon ritkán csinálok. Egyrészt el vagyok foglalva a saját zenémmel, de attól függetlenül rengeteg zenét hallgatok munka közben is, meg így, és akkor valami, hogyha megüti a fülemet, akkor azt utána keresek, de ez is átalakult az ember, ahogy zenél, úgy egy kicsit másképp néz el az egészet. Az világos. De ilyen szempontból nem vagyunk különbözőek mondjuk a 100 évvel ezelőtti zenészekhez, azoknak is gyakorolni kellett, meg dolgozni kellett azon, hogy a saját... De... Hát igen, de mondjuk ha valaki, mondjuk a Dávid, vagy valamelyik zenekarból átküld nekem, hogy figyelj, hallgassnak, mert ez tök jó. Inkább azt mondom, hogy zenei ötletek vannak, amik megfognak, nem is az, hogy zenekarok. Tehát inkább azokat értékelem. Akkor mindig meg akartalak kérdezni erről. Szóval nem rockstar akartál lenni. Én rockstar akartam lenni, én azért kezdtem el. Én nem ismerek rockstarokat. Hát tudom. Ők se tartják magukat annak. Persze. Hát mondjuk, vannak. Hát nem. Ha mondjuk Vörös Attila inkább rockstar, mint... Nem, most én ilyenekről beszélek, mondjuk a Mike Weed, a King Diamondból, vagy nem tudom. Jeff Loomis. Őt is ismerem, nem tudom, mondjuk Phil Anselmót, vagy mondjuk most pont nem találkoztam vele. Na. De meg hát sok mindenkivel, akivel dolgozok. Igazából belülről ez egy olyan dolog, hogy amikor kiáll a színpadra, az egy nyilván teljesen más embernek tűnik, még ha nem is az. Lentről, mint mondjuk az utcán összefutunk, vagy a backstage-be, vagy nem tudom hol. Azért ez egy szerep a színpadon. És hát igen, de pont ezért, hogy most így, hogy rockstar, hát szerintem ez az egész rockstar dolog, az inkább egy ilyen amerikai dolog.
nagyon sok svéd zenekart ismerek, és ott ez nagyon, még ugyanúgy kimegy a kertbe, nem tudom, meg a grillezik a haverokkal, meg nem tudom, szedi a füvet, vagy nem tudom, mindegy otthon, tehát ilyen nagyon más környezet, mint mondjuk egy amerikai ilyen limuzinos chili-villi rockstar, aki tényleg, ez inkább egy ilyen amerikai image szerintem. Nem lehet mindenkire ráhúzni, még hogyha itt Európában, hát vannak, de inkább az elvonultságra, inkább az, ami jellemző ezekre az ember, hogy teljesen elszeparálódnak így igazából többi embertől. Csináltatok turnét, nem? Egy párat. Hát igen. Most sajnos az utóbbi időben nem nagyon új lemezen dolgozunk, meg kiadót is akarunk váltani. Menedzsmenthez se szerződtünk le újhoz, és az utóbbi 2 év az elég lapos volt. Mm. Hát, de hát közben dolgozunk meg minden, úgyhogy most félig készen is. Azért kérdezem, mert nem vagyok meglepve, hogy zenészek leállnak, vagy hogy antiszociálisak lesznek, mert azért ez egy eléggé... Nem is az, hogy antiszociális, inkább egy-két rossz tapasztalat után ők szeretnek mindenkivel beszélgetni, meg nem tudom, de mondjuk van az őrült rajongó típus, aki mondjuk így zaklatásig elmenő dolgok, meg nem tudom. Tehát Hát az ember egy idő után ezt összeszedni, az is tudja ezt csinálni. Hát na mindegy, meg van, akik mentálisan problémás emberek, azért ez komoly dolog ezt kezelni, és ő nem tud elrejtőzni, mint egy bármelyik másik ember, aki járkál az utcán, hogy nem tudják, hogy kicsoda, őróla tudják, hogy ki. És ezért van ez, hogy inkább valahol így küzdködnek is ezzel. De aki rockstar. Szóval ez nem akart lenni, ez világos számomra, de akkor mi? Miért? Mert te mondani akarsz valamit azzal, amit csinálsz, ez tök egyértelmű számomra. De ez valahol úgy is alakul, tehát hogy az ember változik, úgy a mondani valója is változik. Oké. Valamennyire inkább egy aktuális állapotot fejez ki mindig, de szerintem ez egy ilyen igény, ami így tudat alatt van az emberben, hogy így ki akar mindig valami jönni. Hát aki alkot, vagy rajzol, vagy zené, vagy tök minden mit csinál, abban egy idő után az van, hogy lát egy ilyen üres lapot, és akkor ő késztetést érez, hogy valamit azon változtasson, meg alkoss. Ugyanígy, hogyha így az ember ül egy darabig a csendbe, akkor valahogy ezt meg akarja szüntetni, elkezd zenélni. És hát ez egy kifejezés, ez egy, hát nem tudom, egy ilyen belső igény. Tehát most nem feltétlenül akar az ember kitalálja, hogy na most ő ez lesz, vagy valamit ő el akar érni ezáltal, és azért csinálja, mert szerintem nem lehet, mert úgyse tudja senki előre, hogy mit fog okozni azzal, amit csinál. Lehet, hogy többet gondol bele, mint ami lesz valójában. Lehet, hogy minimális semmit nem akar vele elérni, aztán mégis felborul körülötte minden. Tehát ezt nem láthatja előre senki, de hát nálam ez nem tudatos. Tehát ez nem. Hát azért egy ponton csak eldöntötted, hogy ez kéne. Mert hát azért utána mentél. A többi dologhoz nem volt kedve. ez ilyen, hogy egyszerűen valami kényelmetlen, hogy nem érzem jól magam abban a közegben, nem érzem jól magam abban, hogy én most nem szeretem mondjuk ezt, amit máshogy biztonságos munkahely, hogy én most 5 év múlva is ugyanígy te fogok jönni, vagy nem tudom, és meg lesz a kis üzém, meg minden, és úgy gondoltam, hogy ennek tök felesleges élni, mert hát akkor így elveszem a lehetőséget magamtól, hogy egy csomó mindent megismerjek, meg úgy nem passzoltam bele soha. Ebbe a közegbe aztán azért épít az embernek magának akkor egy másik ilyen lényegében világot, amiben aztán el tudja magát helyezni, és azáltal megtalálja végül is a helyét nagyobb viszonylatokba is, így Európában. Borzasztóan egyetértek veled. Ennyit. Én is hasonlóképpen látok ilyesmit, csak azt látom, hogy ez a fajta keresés, ami mondjuk számomra a zeneszerzése, meg ami mondjuk szerintem számodra is a zeneszerzése, tehát ez egy befele néző keresés, én szerintem. Nekem úgy tűnik, hogy ezt csinálod. Tehát nem azt tűnik, hogy kifele szeretnél kapcsolatot teremteni, hanem befelé kutatsz. Igen, meg van olyan zeneírás, amikor aktuális mondjuk stílusokat, hogy de jó az a zenekar, csináljunk valami hasonló. Szerintem ez mindig jelen. Hát rengeteg ilyen zenekar van, és innen is indul szerintem az összes. Hát többek, mert így kezdesz beszélni is. Igen, de utána viszont már elkezdesz befelé figyelni, és nem azzal foglalkozol, hogy más mit csinál, hanem sokkal jobban érdekel, ami benne van, azt próbálod kihozni. És ez már egy másik szakasz, vagy minden nálam, ez már nagyon régóta így van, hogy igazából befelé. Mikor kezdtél írni? Vagyis gondolom a rajz is hasonló. Azt nem tudom, hogyha nem fizetsz érte, tehát hogyha nem fizetnek érte, hanem magadnak csináltad, akkor gondolom az is hasonló. Nem tudom, hogy csapódik le.
az, hogy fizetnek érte, meg minden, az egy szükséges dolog, mert amúgy az ember éhen halna. Ja. De ha nem lenne, akkor nem kéne. eleinte meg tehát az, mások, emlékszem, 10 éves voltam, mások elmentek, nem tudom, motorozni, meg csajozni, meg mit tudom én meg egy kurva nagy rajzlapával a hóviharba. Nem tudom, már délután 6-kor is még a suliba ott dekkoltam, hogy egy nem tudom, lefessek egy vázát, meg ilyen tehát, érted, ha ezt én nem akartam volna, vagy nem akartam volna hétvégenként külön tanárhoz járni, mert érdekelt a dolog, akkor nyilván nem jártam volna. Hiába mondták volna, hogy járjak, akkor sem mentem volna. Tehát, ha én ezt nem akarom, vagy nem élvezem, vagy nem találok benne valami olyan dolgot, amit másban nem, mert a rajz is olyan, hogy azáltal megismered annyira az egész világot, kezdve a nem tudom, a fizikai fény, ár, nem tudom, tehát hogy a dolgok összefüggéseit látod a valóságot, és elkezdett tanulmányozni, akkor sokkal másképp nézel rá, vagy anyagra, vagy bármire, amit neked ábrázolni kell. Az meg kell értened, hogy az hogy működik. És a rajzban ez az érdekes, hogy egy csomó olyan ismeretet ad, azáltal, hogy mondjuk ábrázolnod kell valamit, amiben a hétköznapi ember bele se gondol. Hogy na most azt, hogy van. Vagy egy dolognak a felépítése, vagy a térbeli, ez mindegy. Tehát ez nagyon-nagyon sok mindent ad az embernek. De pont ez volt benne az érdekes, meg hogy a végén van egy ilyen érdekes elégedettségérzés egy ideig, amikor az ember munkával elkészül, de utána ez elmúlik. Igen? És másnap már viszont csak a hibáit látja. Nekem tök furcsán módon fordítva van. Én visszahallgatom, én is hallom a hibáikat. De zenében ugyanez van. Tehát, tényleg? Hogy az eleinte nagyon, azt utána már nem. Nekem furcsa, nekem nagyon pont az ellenkező, de lehet, hogy azért, mert én nem játszom a saját dalaimat. Nem tudom, hogy az nálad mennyit változtat. Az megint más, ha nem a saját. Mert én megírok valamit, általában vagy el van adva, vagy utána fölkerült az internetre, és mostanában futottam bele ilyen 6-7 évvel ezelőtti munkákba, amiket csináltam, ezt lehet, hogy odébb teszem, és akkor nem zavar. És teljes meglepetésemre tetszett. Hallom a hibákat rajta, meg szarvabbul szól, mint amit tudnék csinálni, meg azt is hallom, hogy miből jött, meg hirtelen jönnek vissza emlékek, hogy mi akartam vele kifejezni, meg hogy honnan jöttek az ötletek. De inkább büszkeséget érzek vele kapcsolatban, és tök meglepő, hogy a reakciókra büszkeséget érzek, és elnézem a hibáit, olyan, mint hogyha valaki más csinálta volna, hogy hát azért annyira nem rossz végül is, mint amennyinek akkor éreztem vele, ez nincs. Hát ez olyan külső fül, tehát úgy, hogy kívülről szemlélni, ahogy te is, az fontos. Jó, hát meg az egy bizonyos igen, egy bizonyos időtávlata kell ehhez, mert amikor mi olyan közel vagy hozzá, akkor nem megy. Ja, ez világos. De hát igen. Tehát az igazából embere válogatja, de mondom, én abszolút az vagyok, aki nagyon sokáig meg se hallgatom azt a lemezt, ami mondjuk megjelenik, tehát én nem tudom meghallgatni, és irritál, ha valaki hallgatja, ha jelen vagyok. Igen. Mert na mindegy, ilyen nagyon privátnak érzem az egészet mindig, és annak ellenére tök fura, hogy utána az ember kiáll, és akkor egy csomó embernek előadja. Holott az zavarja, ha mondjuk 3-an vagyunk a szobában, és akkor az egyik elkezdi ezt hallgatni, akkor kimegyek. Tehát vagy valami, vagy szólok, hogy azt inkább hallgassunk mást, vagy nem tudom. Tehát ez is fura dolog. A környezeted, akik mondjuk nem ennyire kreatívek, azok így nyilván egy jelentős része a környezetednek, meg az embereknek, akik körülötted vannak most, vagy művészek, vagy családtagok, vagy ilyesmik, akik képben vannak azzal, amit csinálsz, meg amit akarsz mondani, de így kíváncsi volnék arra, hogy viseled, hogy mások mit belelátnak valamit. Vagy hogy... Hát itt is többféle ember van, aki azt mondja, hogy neked könnyű. Ebből van a több. Mert az úgy van, hogy bármit csinál az ember, akkor, vagy akár, hát és mindig az, hogy hát te tudod, neked könnyű. Hát neked könnyű, nem? És akkor egyszer volt, mikor olyan helyzet alakul ki, hogy mondjuk most azt, hogy segítenie kell valamiben, vagy egyáltalán csak, hogy egy picit úgy belelát, hogy na végül is mit csinálsz, akkor megjegyzi, hogy ő ezt soha nem csinálná. Hát, és akkor utána meg azt mondom, hogy hát akkor mennyire könnyű ez a dolog, hát. És én ugyanazt mondom, hogy ugyanannyira értek ehhez a dologhoz, mint te, csak te nem csinálod, én meg próbálom. Tehát de senki nem úgy születik, hogy tud mindent. Hát szóval van egy hajlama, hogy meg tudja tanulni, vagy ki tudja magát fejezni a kezén keresztül.
ami nem megy mindenkinek, de attól még egy csomó embernek a fejében ott van, és van, aki szenvedés ettől, hogy nem tudja magából kiadni, mert nincs meg hozzá a Ilyen fajta emberek felett nem eszközrendszere. konvergálnak, nem keresnek meg? Hát, Mondhatod, hogy nem az csak egy kíváncsi vagyok. bizonyos idő után, ha valaki nem közeli barát, akkor nem lehet megmondani, hogy most azért jó fej veled, mert tényleg az. Vagy mert azért, sikered van. vagy azért, mert hogy ő szeretne vagy általad elérni valamit, vagy csak úgy, nem tudom, tehát ilyen az őszinteség az megkérdőjelezhető egy bizonyos idő után, Ah. mint ahogy utána be is bizonyosodik, hogy hát valójában mondjuk irítség van mögötte, és ő csak azért akar megismerni, hogy a hibáidat megismerhesse, hogy aztán mondjuk azzal visszaéljen, tehát ilyen is akad. Tehát, Nincs olyan jó tapasztalatod a körülötted lévő de nem, hát emberekről? ezek megtörténnek mindenkivel, csak azt van, aki nem figyel rá, akkor baj van. Van, aki meg ilyen teljesen közömbösen indul, vagy nem tudom, vagy olyan is, amikor teljesen ellenséges a viszony, aztán a végén meg azt összeész az ember, hogy a legjobb barátjával vált az, akivel mondjuk majdnem megölték egymást. Tudom, 10 éve, vagy 15. És tehát ez viszont aki meg akkoriban a legjobb barátja volt, vagy nem tudom, meg együtt, meg most volt, aki elkezdtük zenélni, meg sőt, még a zenekar alapításban is benne volt, meg nem, azt sem tudom, mi van vele. Tehát annyira eltávolodnak emberek egymástól, hogy ez Hát ilyet én is ismerek, igen. ez a, hát igen. Igen. És ez nagy százalékban így működik. Tehát a környezet az mindig valahogy, én azt mondom, hogy nagyon közel álló emberekből ilyen 2-3-nál is több. A többi az megmaradhat egy ilyen jó viszony, vagy meg is van, meg így. De azok mindig felületesebb kapcsolatok, vagy van, ami mondom, ez a tipikus ilyen hátsó. Az meg így próbál nagyon közelévé válni, de azért az valahol megérzi az ember, hogy Hát, ha jól vagy kalibrálva, én belefutottam egy párszor, hogy nem a érzem. zenészeknél is zenéltem én is olyanokkal, most nem akarok neveket mondani. Mondhatsz, kivágom lesz, vagy nem érdekes. is az a Minden lényeg, ezt olyan hogy jól tudja, akiről köpködjünk. szó van, hogy sokszor volt olyan, hogy mondjuk azért lépett be a zenekarba, hogy a saját dolgát majd ő ezáltal jobban tudja érvényesíteni, vagy valami, aztán mikor ez így látta, hogy ez nem működik, mert senki nem hülye, én se, aztán akkor te megváltozott a hozzáállása a zenekarhoz, bla bla bla. Tehát itt ezek, de ez szerintem ez sok minden zenekarra majd, hogy nem végig zongorázzák ezt a... Lehet. Sok zenekarban játszottam, de vagy lehet, hogy ha nem látom át, akkor lehet, hogy én vagyok az, aki át akart mászni ezeken az embereken, hát nem tudom. De ja, azzal kapcsolatban van tapasztalatom, hogy érdekes módon minél több sikerélményed van valamivel kapcsolatban, annál több olyanok, akik megpróbálnak ennek a hátára mászni, és ebből profitálni. Ezzel egyetértek neked. Nem volt olyan tapasztalatod, aki tanulni jön hozzád? Vagy hogy ezért... De abból van a kevesebb. Hát igen. Egy talán. Akinél ezt gondolom. Aha. De mondjuk most ez megint egy másik dolog, hogy mondjuk én is benne vagyok egy másik zenekarban, ezt nem tudja senki. Nem is fogom mondani, hogy melyik külföldi zenekar, ez egy svéd zenekar, ott nem is ismertem jó valamiégnél, ott én billentyűs vagyok, meg egy-két ilyen, de csak lemezen. És, ez hosszú ideje van? Hát igen, nem jelennék meg a lemez. De jó. De nem is akarom mondani, hogy pont ezért én ezt a dolgot például én úgy értékelem, hogy nem hangoztatom, vagy valami, majd ha eljön az ide, amikor ez publikus, vagy valami, akkor ez mehet. De mondjuk nem az vezérelt, hogy hú, de jó, hogy akkor én most ott vagyok, mert hogy majd akkor majd a saját zenekaromnak ez teljesen független, hanem meg lesz, ami lesz. Tehát így... Hát, így is, úgy is. Még ha Dimo Borgérba szállsz, de akkor is érted, lesz, ami lesz. Hát de nem az, hanem nem ez a... De akkor miért? Mert ez nem a te zenéd végül, vagy hát lehet... De tudok hozzátenni, meg szeretem azt a zenét. Tök jó. És írnom is kell bele, tehát pont ezért ez egy érdekes viszony, ráadásul nem gitáron, ami meg megint fura, mert eddig mindig nem tudtam, hogy billentyűzöm. Hogy hanem abszolút egy ilyen teljesen más atmoszférát kell adni a daloknak, hanem ez tök érdekes. Hát, de meg az egy plusz dolog, hogy jó, hogy ismerted meg minden, meg oké. De például mondom, tehát volt olyan zenész, aki jött hozzánk, és már telekürtölt vele mindent, hogy ő most itt és ő volt az első, amikor jöttek a nehézségek, aki lelépett. Tehát, hát ez igen.
Na ilyennel van tapasztalatom, hogy igen. Szóval ilyenek vannak, de mondom, ez minden zenekarban ezek az embertípusok megfordulnak, csak azért kérdeztem, mert kíváncsi volnék, hogy mit gondolsz, hogy miért? Miért van ez, hogy benned van ez a kíváncsiság befelé és kifelé is, és hogy mondjuk másban nincs? Vagy nem tudom, hogy foglalkoztat egyáltalán téged ilyesmi, de bennem ez annyiszor felmerült már. Ez azért van szerintem, meg ez egy csomó emberrel, vannak olyan emberek, akiknél ez így működik, én érdekesnek is találom őket, meg így jóba is. Jobban összetok velük csiszolódni, akik mondjuk ilyen érdeklődőbbek, meg minden. Mert igazából, ha a legtöbb ember így túl tekint azon, ami most a mindennapjaiban van, mondjuk, hogy most ő teszem az X címen lakik, meg helyen dolgozik, de a világ az nem ebből áll. Hanem ez mondjuk, ha jobban belegondol, igazából ez egy mesterségesen teremtett ilyen ketrec neki, amiben ő így el van, de az élete, meg az egész világ az jóval távolabb mutat, meg minden, és ha az ember elkezd ebbe az irányba kutakodni, akkor nagyon hamar ki tud szabadulni ebből, és egy olyan helyen találja magát, ahol így kapkodja a fejét, hogy mennyi mindenről fogalmam nem volt, meg minden, de ez valahol egyébként most nem az, hogy intelligencia függvénye, mert nem feltétlenül, de azért valahol meg kell érteni azt, hogy kicsit több a világ annál, mint ami most éppen így a minimális közegemben körülöttem van, és onnantól kezdve akár a zenébe, akár a mondani valóba ezeket, hogyha elkezdi belehúzni, akkor egyik kérdés hozza a másikat, meg elkezd észrevenni olyan dolgokat maga körül, amit addig nem látott meg, sőt olyan, amitől lehet, hogy meg is ijed. De hát ez egy ilyen utazás, tehát én úgy érzem, hogy ez egy ilyen tök érdekes utazás, aminek vannak néha szarállomásai, meg vannak ilyen nagyon jó kis fénypontjai, meg minden, de ez így mindig megy tovább, mint egy ilyen sztori, és valahol ebből le kell szűrni majd a végén valamit, amit nem tudod, hogy mikor lesz vége, tehát lehet, hogy holnap, lehet, hogy majd sok év múlva, nem tudom. És utána rájössz, hogy egy ilyen nagyon értékes helyen vagy, ahol néha kurva gáz dolgok történnek, de néha történhet jó is. De persze, hogy ne. És csak én azt érzem, hogy nem lehet úgy belefásulni az életbe szerintem, hogyha ilyen nem érdemes, veszteség, igen. Ezzel tök egyetértek, hogy ha már vesszük a fáradtságot, és elviseljük azt, hogy az alapvető állapota az életünknek az, hogy A. korábban véget fog érni, mint szeretnénk, és B. fájdalommal teli, akkor tegyünk már azért, hogy legyen benne más is, mert... Ja. Ezt meg nem lehet. Terápia? Neked amúgy a Bornholmot csinálni? Nem. Nem? Akkor nem értem, hogy... Inkább egy ilyen, olyan, mint egy eszköz az utazáshoz. Aha. Tehát igazából egy olyan dolog, ami keresztül ki lehet fejezni azokat a dolgokat, amiket megtapasztalsz. Meg egy olyan, ami a saját érzésvilágodat, ami úgy érzed, hogy benned egyedi, azt ki tudod akár zenében fejezni, amit mondjuk más is akarna. Valamennyire, hogyha hallgatja, lehet, hogy benne más dolgokat indít el, de mondjuk mégis van egy olyan közös pont, ami vagy meg tud érteni, vagy nem tudom. De hát nem is tudom, mit akartam mondani, de... Tök mindegy, csak azért... Nagy többségben rettenetesen pozitív kritikákat kapsz azoktól, akik értik, amit csinálsz. Csak kíváncsi volnék, hogy szerinted mennyien értik. Ez az, hogy csak pozitív lenne, ez egyáltalán nem igaz. Mert nem nagyon szarozzák, amit csinálsz, és nem is nagyon lehet. Nem is szeretem elolvasni őket egyébként. Aha. A pozitívat sem jól esik meg minden. De hatástalan. Hát igen, meg ha az ember nagyon magára veszi, akkor elsatnyul, vagy elbízza magát, és akkor minden jó biztos, amit de... Meg hát nem rockstarnak. Ha meg rossz a kritika, mind akkor nagyon magamra veszem, mert elég privát az egész dolog, akkor hibákat keres magába az ember, hogy biztos, hogy ő rontotta el valamit, de ez egyáltalán megint hülyeség, mert ez megint nem... Tehát, na minden, nem lehet megfelelni mindenkinek. Hát nem, főleg ha nem is akarsz, és hát szerintem nem akarsz különösebben. Ez nekem nem is lehet, tehát ha valaki akarja, akkor igen mellé fogod, mert akkor nagyon rossz élete lesz, hogyha állandóan meg akar felelni, mert nem fog tudni, tehát ez nyilván ez olyan, mint ugye, hogyha nagyon meleg van, süt a nap, akkor az a baj, ha hideg, akkor valakinek az a baj, ha nem tudom, tehát olyan, hogy mindenkinek jó, az vagy semmilyen,
vagy nem létezik. Olyan Tehát. evidenciával beszélsz erről, de annyira kíváncsi volnék, hogy ezekre honnan az Atya Úristenből jöttél rá, mert én ezekről évek óta beszélek embereknek, és így iszonyatosan jó érzés hallani valakitől úgy, hogy mi erről a büdös életben soha nem beszéltünk, nem. és nem is akarnék erre rátérni magamtól, csak én azt érzem, hogy van egy olyan kutatás a zenétben, amivel én nagyon közöset érzek, mert hasonlót kutatok, én tök más találok mélyen, mint te, ezt hallani is abban, amit csinálunk, de hogy Hát igazából a zene az olyan, mint egy új lenyomat mindenkinek, tehát ugyanazt nem fogja senki megcsinálni. Tétségtelen, de minden, amit csinálsz ilyen. Tehát azért mondom, próbáltál már valaki másnak ugyanannyi, azt csinál, akkor se tudod lemásolni, ha akarod. Teljesen. Hát van, aki... Lehet de elég abban közel nincs benne jutni. ő, tehát az egy Legyen paródiává válik, vagy nem tudom. Hát vagy csukló gyakorlattá. A másik dolog, hogy onnantól kezdve az embernek nem kell munkahelyre bejárnia. Azért a gondolkozása, meg az agyalása sokkal több ideje marad, mert nem kell foglalkozni a felesleges ilyen, nem tudom, akár más, nem kell olyan emberekkel kontaktolni, most már azért, mert ő a munkatársad, és akkor folyamatosan ott van, nyomja, hogy mit, hogy meg és az igazából tele van a fejed már estére, a legtöbb ember hazamegy, és örül, hogyha valami izével kikapcsolja az agyát, és akkor ennyi. Ez egy másfajta munka, mert itt viszont az van, hogy van a munkád, meg te otthon egyedül, és igazából semmi más esélyed nincs. Már úgy az agyadat karban csak, hogy tartani, csak hogy gondolkozol bizonyos dolgokon, amire mondjuk másnak nincs ideje. Abból kifolyólag, amilyen az élete. És ez valahol egyébként egy ilyen jó dolog. Hát van, amikor teher, de ad egy ilyen más látásmódot, meg minden egy idő után. És ez is belekerül aztán a zenébe, belekerül a grafikákba. Nyugodtabbá válik az ember, nem fél már annyi mindentől, meg nem tudom. Tehát inkább azt a legjobb hozadéka ennek van az, hogy így annyira nem fél az ember a hónaptól, mert tudja, hogy hova kell nyúlni, vagy mi, hogy működik, vagy másképp viszonyul egy csomó mindenhez. Ez a bonyolult azért, de ja. Érdekes, hogy ezt a pogány black metal vonalat szerintem ez dől belőled akkor is, ha nem ezt választottad volna, hogy zenekar legyen. Tehát van azért ebben valami vastag. Ez megint olyan, hogy az elején, jó, mikor fiatalabb volt az ember, akkor nyilván ez jobban így kidomborodott, meg ilyen, jó, de hát meg ilyen vadabb valami volt, meg aztán lehet, hogy néha bugyuta is volt. Meg mit tudom én. Hát van benne azért valami nevetséges a metal szintérben. Hát nem, hanem úgy, ahogy hozzáállt, meg ami, de hát ez minden hát zenekarnál, ez úgy volt jó akkor, ahogy volt. Na. Ma már, mit tudom én, más. Tehát jó a komolyabb, meg ilyen valóságosabb dolgokon alapul, mert a fiatalon azért nagy részt ilyen fantázia világban ilyen mindenki. Most vagy az van, hogy az a fantázia világ vált a valóságává az embernek, lehet, hogy ez van már most, hogy nem érzem annak annyira. Vagy... Mikor változott ez nálad? Hát ez így lassan szerintem. Főleg azáltal, hogy kiszakad az ember ebből a munkahely, mondom, ez a ilyen társadalmi életnek, ami megnyomorít itt mindenkit, abból így egyszer kiveszed magad. Tehát, ja igen, pont ezt akartam az előzőleg mondani, hogy emberek, hogy félnek változtatni, mert tudják, hogy mit kéne csinálni, de nem csinálja meg. Mondjuk nem tudom, szarul van a csajával, hagyd ott, érted? De hát azt nem lehet. De ugyanígy volt a munkahelye, hogy ha akadályozott abban, hogy most zenéjek, ott hagytam, és nem volt pénzem, és na, akkor mi van? Hát majd valahogy lesz. Majd lesz valahogy, aztán utána lett. És aki folyamatosan a biztonságra utazik, meg mindaz nem megy sehova, az ott beragad, és akkor próbál ott valahogy egy olyan életet kreálni magának, ahol erre esély nincs, tehát hogy elviselhető legyen, de hát ez majd vagy rájön magától, vagy nem jön rá. Én ezt elég nagy gyávaságnak tartom, amikor valaki nem mer lépni egyáltalán, annak ellenére, hogy ki tudja mondani már azt, hogy valami szar van. Hát nem egyszerű, mert egyszerűbb azt mondani, hogy hát nem vagy egyszerű, bennem van a hiba, vagy mert ugye kevesebb konfliktust generál, meg ugye minden bizonytalanság benne van az esély, hogy nagyot fog esni. Aha. De hát ez
most az ember, amikor először felállt, akkor is benne volt, hogy úgy arcra esik, mint az állat. És sokszor de aztán csak járkál a de pont így... ezért nekem annyira szimpatikus a példát, mert nagyon szeretünk, Franciaországban is nagyon szeretünk panaszkodni, és Magyarországon szerintem ráadásul még időközönként okkal is panaszkodunk arról, hogy ha valamibe belekezdesz itt, ami nehezen amihez nehezen tudsz egy pénzértéket hozzákötni, tehát nem tudjuk, hogy mennyi értéke van, művészeti erőfeszítésekről beszélek, akkor nehéz ezt elvinni, tehát nehéz annyira ragaszkodni hozzá, hogy át tudj törni ezen a teljes érdektelenségen, vagy ezen a gyávaságon, ami az emberekben hozzátartozik, hogy be sem engedik a jót a magukba. De nem hagytad magad. De pont ezért volt az, hogy ugyanígy volt a zenekarral is, hogy meg ugyanez volt a grafikával is, hogy ha itthon nem ment, akkor menjünk ki. Tudom, hogy hol, hogy hát mit tudom én, megnéztem egy weboldalt, kinéztem egy e-mail címet, és akkor elkezdtem írni. Ja. Embereknek, hát ott is emberek ülnek a másik oldalon, majd lesz valami. De hát az ember, ha tudja, hogy mit kell csinálnia, nem csinálja, akkor tehát itthon teljesen mindegy, hogy meddig küszködik, csak megkeseredik, meg abba hagyja az egészet, mert most annyit nem ér. Majd valahogy, ha ott megy, akkor majd itt is más lesz, meg minden, aztán ez igazából így is lett. Neked, mert nem hagytad magad. Hát de jó, de... Ez egy tanítanó példa, csak azért mondom. De attól függetlenül lesz még mindig el kell játszani, tehát ez nem úgy, hogy egyszer megcsinálod, és akkor az nem majd ott az úgy működni fog. De sokan azt gondolják, hogy ez olyan, mint egy motor, hogy egyszer berúgom, aztán majd az így megy magától. De ez nem így van, mert ez állandóan vannak időszakok, amikor meg az embereknek az emlékezete is olyan, hogy hát nem, egy 3-4 év múlva már szinte nem is létezik az, ami mondjuk akkor. Tehát fönn is kell tartani valahogy ezt az érdeklődést, meg... Tényleg én is azt gondoltam egyébként, hogy te is úgy látod, hogy ha elérsz egy bizonyos szintet, akkor gurul tovább. Hát igen, de nem. Hát egy darabig igen, mert azt hozzák egyik esemény a másikat, de aztán ezek ritkábbak lesznek. Valahogy így elkopik az egész dolog, és az nem marad így. Tehát pontosan ez a baj, amikor egy ilyen nagyon nagy, nem tudom, vannak ezek a zenei műsornak nevezett valamik. Hát nem, attól fölkapják a semmiből az embereket, egyből bedobják egy olyan környezetbe, amit nem is álmodott róla, meg minden, és akkor 2 év múlva meg azt vesz észre, hogy a falunapon 4-en vannak ott, és nincs pénz hazamenni, és nem érti, hogy ez hogy történhetett meg. És akkor jön a depresszió, meg a pia, meg a nem tudom, meg a és hát holott ez azért van így, mert ezt nem ő építette föl, meg nem ő csinál gyakorlatilag semmit, és nem tanulta meg, hogy ez hogy működik. Meg nem járta végig az utat az elején, hanem egyből berakták egy ilyen reflektorfénybe, és akkor de jó, az majd mindig így lesz. Hát nem. Hát sok olyan, én mindig úgy vagyok vele, hogy a leggagyibb színpad is, ami deszkával össze van ott, nem tudom, ácsolva, még arra is sohat nagy meló elérni, hogy az ember úgy fölálljon, hogy már legyen valami értelme. De nem még egy olyan helyre, ahol meg ugye aztán nem akárki fordulnak meg. Úgy hangzik nekem, mintha arra mennél, hogy ha már csinálsz valamit, akkor ne bánd meg. Ezért lehet, hogy ez az, ami nagyon tetszik. Hát megbánni egy csomó mindent meg lehet, meg is bán az ember mindig valamit. Igen? Hát ilyen apró, de persze. Hát tudom, én nem tudja, hogy mit hol cseszett el, meg nem úgy kellett volna. Hát de hát én az ilyeneket nem szoktam megbánni. Én azt általában változtatni szoktam. Azt, hogy azt nem bánom meg. Persze, de ott van azért valahol egy kérdés, hogy miért lett volna, hogy ha mondjuk akkor, vagy később döntök így. Jó, de hát az akkor nem tudta, hát ha a legjobb döntésedet hozod az adott pillanatban. Vagy nem jövök ide egyáltalán, tehát akkor... Hát akkor lett volna valami más, de nyilván tehát ha a legjobbat produkálod abban az adott pillanatban, akkor csak azért, mert később megtanultad a leckédet. Nem jelenti azt, hogy akkor tudtad volna, tehát nem. Hát az ilyen apróság, az ember elindul egy útkeresztülésbe az egyik úton, nyilván elveszti az összes többit, ami azon lett volna, azért valahol ott nem is az, hogy megbánja, inkább gondolkozik rajta, hogy meg kíváncsi, hogy mi lett volna. Meg van, amikor mondjuk így tudja is, hogy mi lett volna, hogy más. Lehet, hogy bizonyos szempontból könnyebb élet lett volna, mondjuk én is csak a festészettel vagy a grafikával foglalkozom, nem tudom, nekem volt egy 98-ban, vagy Argentínába kiállítás, meg minden meg és én akkor úgy voltam, hogy én akkor be akartam fejezni a főiskolát, meg én zenekart akartam csinálni. Hát, aztán utána a képzőre fölvettek volna, ami aztán már a zenekar miatt, meg amúgy is most így belegondolva teljesen felesleges lett volna. Egyáltalán nem. De mondjuk tök más lenne például az oldal is, a grafikai oldal, amit csinál. És
tudom. Tehát ezek olyan dolgok, amiket persze elgondolkozik az ember, hogy mi lett volna, meg minden. Hát, Csak nekem az az észrevétel, nekem úgy látszik, mintha nem lennél boldogtalan. Hát, tudom, hogy ez... Lehet, tehát ez látszik kívülről. Nekem nem úgy tűnik, mintha boldogtalan lennél. Nem ezt érzem zeneileg sem, hanem azt, hogy tehát az a fájdalom, amit én érzek abban a zenében, amit csinálsz, és ami nekem nagyon sokat, és ami szerintem azokat, akiket megszólít, az inkább abból jön, hogy kíváncsi volnék inkább, hogy szerinted miből jön. Nekem vannak elképzeléseim, de én nem azt érzem, hogy te megbántad, hogy rámentél a grafikára, vagy hogy megbántad volna a zenekar. Nem azt, hogy megbántam, inkább csak, hogy nem, hogy ahogy csinálod, vagy na mindegy, tehát ez egy ilyen... Én azt sem látom, hogy nagyon kritizálni lehetne nem is azt, hogy megbánt, tehát én nem érzem rossznak azt, amit csak azért mondom, hogy amit az ember mondjuk a többi úttal elveszített, arra azért egy kicsit kíváncsi lenne. Értem. Így értve, de lehet, hogy most azt, hogy fájdalom, meg lehet, nem tudom, nekem ez tök természetes, ami jön, lehet, hogy más-mást érez bele. Hát jó, de én rád vagyok kíváncsi. De igen, de pontosan azért én nem érzek mondjuk, nem tudom, ilyen lelki fájdalmat, a zenét írok, vagy valami. Nem. De hanem ezek ilyen, de nyilván, ha az is benne van, hogyha az emberből ez természetesen jön, inkább egy ilyen olyasmi a zeneírás, hogy hallom magamban a zenét. Aha. Tehát úgy, ahogy van majd, vagy nem. Ha. És azt próbálom valahogy újra hallhatóvá tenni azáltal, hogy hangszerekre szétszedem, vagy nem tudom. Van vagy benne próbálok. egy elég vastag remény sugár, pontosan ezekkel a billentyűkkel, meg ezekkel az atmoszférikus dolgokkal, amiket építesz, csak nem hagyja magát könnyen emészteni. Én ezt látom. Hát itt sok olyan dolog van egyébként a lemezünkkel, egyikes vagyok elégedett hangzásilag, meg sehogy. És ezzel a mostaniban már akarunk ezen változtatni, hogy addig nem lesz megjelentetve, amíg nem olyan legalább 70%-osan, mert 100 soha nem lesz. Soha, azt megmondhatom. Én ezért kezdtem hangmérnöknek lenni, mert én sem tudtam elégedett hangfelvételeket ami csinálni. ennek lennie kéne, vagy minden legyen ott, aminek ott kéne lennie. De hát mindegy, ez egy ilyen szélmalom harc valahol, de hát azért, ha megközelíti az ember, akkor tök jó. És nem tudom, miről volt szó. Tök mindegy, nincs semmiről. Szóval arra vagyok kíváncsi, csak igazából, hogyha tudod, szeretem az embereket megkérdezni arról, hogyha bármit csinálhatnának, akkor mit csinálnának, de szerintem te pont ezt csinálnád. És azért szimpatikus hát van integritása. ennek örülök, de mondom, ennek az oka, hogy semmi más, tehát valószínűleg már hajléktalan lennék, hogyha én rá lennék kényszerű arra, hogy én nem tudom, most egy fénymásoló üzébe valamit, vagy most tök minden milyen melót mondok, ott hagytam volna, mert egyszerűen nem bírom. Tehát így tök jó. Úgyis valamit addig, amíg nem tudok tőle megszabadulni, addig csinálok valamit. És nekem ez úgy így volt a zenével is, meg a grafika, és addig, amíg legalább attól a tehertől, hogy ne kelljen megtennem azt, amit nem akarok. És ennyi. És onnantól kezdve, hogyha ez már annyira nincs meg, jó, így vagy úgy picit mindig benne van az életben, tehát nem teljesen kiküszöbölni nem lehet, de azért ne legyen mindennapos. Mert az ember abba beleöregszik, meg meg minden. Nekem a biztonság nem ér annyit, hogy a szabadságomat feladjam érte. Nem is hiszem, hogy van ilyen igazából, hogy biztonság. Van, sok olyan ember van. De a biztonság mindennek fölött. Szerintem illúzió, nem így érzed, hogy... Hát én nem tudom, én sosem foglalkoztam ezzel. Hát, hogy, de érted, ha rámész arra, hogy de legyen állás, honnan a francból tudnád, hogy 5 év múlva mi lesz, amikor azt tudod, hogy 6 hónap múlva még élsz? Persze, de hát nekem nem ez volt a lényeg, hogy maradjak életben, meg legyen miből csinálnom a dolgokat. És tök jól sikerült, és szerintem pont emiatt példaértékű, amit csinálsz, és nekem ezért tetszik nagyon. De aztán mondom, hogy ez nyilván vannak mélypontok, amiket túl kell élni, elég kemény dolgok, úgyhogy van, amikor az egész összeomlik, van, amikor úgy van, hogy nincs semmi esély folytatni, de hát mondom, ez... De igen? Hát hogyne. Nem egy ilyen volt, sőt, minél magabiztosabb az ember, annál keményebb dolgok jönnek. Oké. Hogy... Hát tudod, ez az, amit a büdös életben senki mással nem tudnék megbeszélni, azért vagyok rá kíváncsi. Nem akarsz róla beszélni, nem kell. Nem akarok minden egy részről egyáltalán nem akarok. Jó. De, mert tök mindegy. Nézd, ezekből azért lehet tanulni, mert tényleg kifelé esetenként az látszik, hogy neked könnyű. Amit én tudom, hogy nem. Csak miután
a jó művészt a rossz művésztől igazából azt különbözteti meg az én véleményem szerint, hogy a jó művész tudja, hogy mi az, amit benne kell hagyni a fiókban, és kibaszni a szemétbe, és nem megmutatni a szaroldalát annak, ami nem sikerült, vagy ezért, mert mindenkinek van. Nem? Hát hogy ne lenne? Van benne ez a rész. Na persze. A fiókban elég sokkal több dolog van, mint azon kívül. És én nem szeretnék turkálni a te fiókodba, hogy mi az, ami nem mennek, de szerettem volna, hogyha Hát nem, a véleményedet megkérdezni arra, hogy neked van-e. De akkor van. Hát ennyi. Ezeken volt az ilyen. Mert ez nem annyira egyértelmű, mint amennyire szerintem talán. Tehát kifelé az látszik, hogy abban egy kézen megszámolható szám benne vagy, akik Magyarországon elismert művészek, és a mi generációnkban ráadásul pláne rendkívül ritka, és nem csak egy, hanem több ágon is megkérdőjelezhetetlenül minősége a munkád. Nekem ez azért fura, meg én zavarba hoz, mert én ezt... Hát, bocs, nem akarlak zavarba. Mert én úgy vagyok vele, hogy otthon a szobámból én nem látom, hogy más emberek mit látnak tőlem. Ez ugyanolyan, mint amikor nem tudom azt, hogy miről beszélnek, mondjuk nem tudom, Ausztriában, vagy valami, amikor aztán másnap írnak egy e-mailt, hogy szeretnék, ha ezen meg ezen, én nem tudom, mi történik. Tehát okay. én ezt nem látom. Tehát ezt tudni kell, hogy én egyáltalán nem látom. Vannak szűk baráti köröm, meg így jó, nagyon sok embert ismerek felületesen, baromi sokat, meg túl sokat. De ez így van, meg társaságban van az ember, akkor jó, nyilván. Hát meg kiteszed magad a színpadra, meg lemezre, akkor jönnek az emberek. Igen, persze. Sokkal több ember ismer, mint ahányat én ismerek. Hát ez művészek, ha jól csinálod, amit csinálsz. Viszont én nem tudom azt, hogy igazából most csinálok valamit, én ugyanúgy otthon lefekszem, vagy nem tudom, ugyanúgy tévézek, mint más, vagy nem tudom, most az, hogy a külvilágban, ez most mi a vélemény embereknek erről, azt nekem nagyon ritkán mondják meg. Szerintem példaértékű. Volt olyan, aki van, aki oda jön, aki és akkor azt tudom ki, meg így tök jól esik, meg minden, de így jó, hát fura. Nem, szerintem... Van, aki oda jön, hogy szerinte ezt hogy kéne, van ez a típus, ilyen is van, de hát ez ugyanúgy elmondja, hogy mit, és akkor jó. Hát, nem, én szerintem példaértékű, mert azzal, amiatt, hogy nem vagy hajlandó kompromisszumot kötni, tehát elfogadod, hogy nem úgy lesz a végeredménye, bármibe kezdesz, ahogy eleinte esetleg elképzeled, de abban nem vagy hajlandó kompromisszumot kötni, hogy beleted a maximumot, amire a adott pillanatban képes vagy. És ez borzasztó szimpatikus nekem, nagyon kevesen merik meglépni. Mondjuk az a fura, hogy pont, nem tudom, Csihar Attila volt, akivel így egyszer beszélgettem valamivel, már régen volt. Ilyesmiről, és úgy volt vele, hogy igazából most jó, elképzelsz valamit, hogy mondjuk hol leszel X időben, rohadtul nem ott leszel, általában mindig valahol az ember még visszább van, mint ahol szeretne lenni, de hát ez a normális, mert olyan nincs, hogy jó, már túl vagyok, és most már igazából nincs előttem semmi. Ez jó is, hogy így van, de most a kompromisszumot is most az mindig valaki másért kötöd. Aha. Más érdekébe kötöd. Hát nem tudom, ő köte a te érdekedbe kompromisszumot magával. Ha nem, akkor te miért kössél vele? Hát főleg és azért, hogy jó, persze, hogy mert akkor úgy van vele, hogy na akkor ad neked valamit, hogyha te az ő érdekét. De ha már ilyen a kapcsolatot, már van egy kis inkább akkor válaszd a nehezebb utat. Jó, itt-ott azért megbotlik az ember, nyilván nekem is a munkámban voltak olyan grafikai munkáim, hogy na jó, kényszerből hát kellett a pénz, megcsinálom, de nem vagyok rá büszke. Zenébe soha nem volt ilyen, mert úgy voltam vele, hogy nem akartam a zenéből élni, pont ezért, hogy ne kényszerüljek ilyen lépésekre. Isteni döntés. Mert egy csomó zenész van, aki emiatt ugye bajba van, meg volt, hogy muszáj valahogy megélni, és megőrülsz, hogy egyszerűen nem akarod azt csinálni, de hát... Honnan tudtad? De ezt pont el akartam kerülni azért, de hát mondjuk a grafikában se túl jó, de az még egy olyan dolog, hogy az valaki látja, de mondjuk egy könyvborítóról, ha beszélünk, hogy jó, hát majd valahol nem reklámozod annyira. A szekrények mélyén, vagy nem tudom. Nem elő is kerülni, sincs semmi jelentősége, mert senkit nem érdekel. Csak akkor nekem mondjuk nem esett túl jól megcsinálni. Tudom, vagy a tartalmával, vagy a képi világa, vagy nem tudom. Annyira megrendelő akarta, hogy úgy csináljam, de azt aláírta a nevemet, tehát mindegy. De a zene az meg megint más, mert a zene az
amikor az ember hallgat, az egy olyan folyamatos dolog, vagy nem tudom, az egy ilyen... Ez a te bébid. Egy kép az mindig egy tárgy. A zene az nem egy tárgy, hanem az egy érzékenyebb dolog. Hát én azért inkább úgy voltam vele, hogy egy tárgyat könnyebb eltüntetni, ha nem tetszik, mint egy zenét, amit aztán úgy marad, akkor is úgy marad, ha 1000 év eltelik. És az a felvétel megvan, az lesz. Szerintem egy lemezfelvételnek is az a felelőssége, amit mi nem éreztünk sokszor, hogy hát most így sikerül, de minden aztán nem gondolt bele abba az ember, hogy már 20 év múlva is ugyanaz lesz, meg minden, hogy akkor hogy fogsz visszanézni, de hát ez ilyen. Felsőbbrendűnek tartod akkor a zenei erőfeszítését? Nem, csak személyesen, de nem azt mondom, hogy mindenki erőfeszítésed, de a saját zenei eredményeidet magasabb, szerinted jobb, mint a... Nem? Tök más a kettő. Mire vagy büszke akkor olyan? Hát arra mondjuk, hogy ha most akarok venni vagy nem, ha be akarok ülni egy étterembe, akkor mondjuk megtehetem. Tehát nem kell azt, hogy most azon gondolkozni, hogy jó, hogy most megengedhetem el magamnak az ilyen alapvető dolgokat, vagy nem. Ezen felül minden más, minden embernek tök felesleges dolog, attól függetlenül szeret rá költeni, meg jó, ha van, de ezen felül, hogy enni, inni, meg lakni van hol, ezen felül minden más, már csak itt a fejben van. És azt de csinálsz, hogy ezzel nincs az embernek igazából gondja, szerintem erre itt mondhatja azt, hogy valamennyire szabad. Szabad, hát igen. És inkább erre büszke az ember, mint arra, hogy most de jól felvettem azt a de nehéz részt, vagy lerajzoltam azt, amit korábban nem tudtam úgy. Mert ez is olyan, hogy a zene is, meg a grafika is ilyen állapottól függ. Ez egy nap mint nap bekövetkezik, hogy mondjuk mikor az ember nem kipihent, vagy valamilyen minimális dologgal is olyan szinten küszködik, van olyan, hogy már röhög saját magán, hogy ilyen nincs. Ja, vannak szarnapok, ez igaz. Hát igen. És a határidő meg ott van, és egyszerűen te szégyelli, hogy ő ezt csinálja. De attól függetlenül ez megtörténik. Van, amikor meg reggel fölkel, és már mire kinyitja a szemét, már félálomban jobbat csinált, mint előtte egész nap. Tehát ez a teljesítmény az itt is olyan, hogy függ attól, hogy milyen mentális állapotban van az ember, aztán az idővel ott is vannak ilyen hullámvölgyek, meg kiemelkedőbb időszakok, tehát. Elég nyomasztónak hangzik. De ez ugyanolyan, hogy ez olyan, mint a felnőtt meg a gyerek, hogy a felnőtt az 10 kömét lerágja, a gyerek meg eljátszik a sarokból, most ugye mi van, és tök jól el van. Aha. És akkor ki a boldogabb? Hát. Aki annyiról tud, vagy aki kicsit többről a körülötte lévő világból. Mert az egyik csak az ablakig ismeri, a másik meg kicsit tovább. Hát. De kicsit most, ha vissza mondhatom azt, amit hallok tőled, de nekem úgy hangzik, mint azt mondanád, hogy azzal, hogy megismered a világot, a boldogtalansághoz vezető út az a dolgokat megismerni. Hát ha ebben, én nem is értettem ezt, hogy az emberek miért így mérik. Hát de mintha ezt hogy boldog, meg boldogtalan. Most mind a kettő csak egy állapot. Egyik se tart mindig. Hogyha az akar lenni, akkor az. Hát most nem a körülményektől függ mindig. Nem, nyilván, de akkor mitől? Hát ez valahol a belső, mert nem is biztos, hogy ezt keresni kell. Én nem is értem, hogy mit jön mindenki a boldogság, mert nem tudom mivel. Ha már eleve az egy állapot, amit ez egy mentális állapot. Oké. És igazából az akadályozza meg, hogy az beálljon, vagy az legyen, hogy a környezetnek a dolgaira ő úgy reagál, hogy stresszel, meg nem tudom mivel, ami ebben megakadályozza. De ha ezt ki tudja zárni teljesen, akkor ugyanott van. Meg valahol van benne egy ilyen fantázia dolog is a boldogság, hogy az majd mindig így marad neked. Hát de ez nem fog így maradni, de ha azt is elfogadod, akkor már eleve nem. Ez olyan, mint egy drog, vagy nem tudom. Miért ez a legfontosabb. Tehát, hogy nem tudom. Hát mert ennélkül csak a szenvedés marad. Ha természetessé válik, akkor már nem is foglalkozol vele, mert nem ez a életnek se nem a célja, se nem az oka, se nem a semmije, hanem ez csak egy ilyen az embernek egy ilyen biztonsági érzetet adó, ilyen kellemes állapot. Hát olyan, mint egy drog. Hát a legboldogabbnak mindig attól lehet lenni, ami megszünteti ezért
külső dolgokat, és akkor csak egy ilyen kis rózsaszín felhő. Én ezt tök máshogy hívom. A boldogtalanság meg ugyanez, hogy állandóan a Én azt az állapotot, amit leírtam, ezt úgy hívom inkább, hogy szerelmesnek lenni, és ez tény, azzal tökre egyetértek. Megint más. De szerintem az tök más. Most az, hogy boldog vagy, hát azt csinál, amit akarsz, úgy, ahogy akarod, akkor annál többet mit... Ezért mondtam, hogy szerintem te boldog vagy, de nem úgy látszik, mintha a zenétből ez jön ki. De attól függetlenül van ugyanúgy rossz időszaka, meg... Hát persze, meg attól még, tehát attól, hogy valami fáj, vagy szarul alakul, attól még lehet boldog, úgy hosszú távon, csak nem örömteli. Na igen, de sokan így gondolják, hogy valami örömteli. Igen, de szerintem nem. Szerintem csak az kiegyensúlyozottnak látszol a tekintetben, hogy nem vagy hajlandó kompromisszumot kötni, és azt csinálod. Kell tartani, ennyi. De hát azt meg sokszor nem egyszerű, mert a dolgok igyekeznek úgy alakulni, hogy ez ne sikerüljön. Hát a standardja a dolgoknak az, hogy nem működnek. Tehát igen. De aztán utána ez az egész így átalakul majd. Megtanulod kezelni, és de nyilván mondom, semmi nem marad így. Hát a bajoknak a ismérve, hogy hirtelen következnek be. Úgyhogy nyilván ettől olyan törékeny a dolog. És ezért csinálod. Ez manapság divat, az a pozitív gondolkodás, ez a teljes agymosásnak a legteteje, hogy minden jó, csak ha én úgy gondolom, hogy a rosszba is a jót látom, attól majd az jóvá válik. Hát nem. ennél nagyobb baromságot én manapság megy, ez az állandó, ez az ilyen pozitivista mindent próbál így elkendőzni, ami szar, és csak azt nézni, ami jó, és hogy azáltal majd a világ is jobb lesz. Hát, nem, én ezzel teljesen semmi nem lesz jobb. Attól, hogy letagadod, hogy fáj, attól még fáj. És ezt nem olyan szinten magára rántja, nem veszi észre a legbrutálisabb dolog ott állat mellette, és nem fog a tudomást venni, mert ő most nem tudom, hogy rezeg, vagy nem tudom, hogy tökömet csinál. Vannak ilyen szerencsétlenek, akik ezt így gondolják. Hát, hogy majd így, ha majd sokan rezegnek, majd sok ilyen vagy nem tudom, akkor majd ilyen nagyon, majd akkor a dolgok, hogy mi lesz, hát de nem lesz, mert maximum csak így ez a Erika Vikingből, mikor süllyed el Atlantis, és akkor mindig vigyorognak, mikor nyakig áll a vízbe, de ő hát ettől nem lesz. A végén ott bújborékol egyet, és akkor ennyi volt. Hát de... Bújborékol, igen, de teljesen igazad, annyira... Igen. És én mindig ezt látom az ilyen boldogság hajhászó emberekben, hogy ők tök ugyanilyenek. Nem erre gondoltam, amikor azt mondtam, hogy boldog vagy, hanem azt, hogy én azt hiszem, hogy hitelesen csinálod azt, amiben hiszel, és megállíthatatlanul csinálod akkor is, ha nem kapsz se támogatást a környezetettől, sem visszaigazolást, csak azért, mert belülről neked ez jön, és ez ad neked egy olyan integritást, ami totál megkérdőjelezhetetlen, és ami szerintem tiszteletre méltó. A támogatás, azt nagyon keveset fog az ember kapni, mert mindenki azt fogja mondani, hogy egyrészt ebből nem élsz meg, ez az első. Nem csak anyagira gondoltam, de igazad volt. Otthonról az nem élsz meg, hát nem. Meg legyél olyan, mint a más úgymond normális de közelében nem vagy annak. Tehát nyilván így... De nem gondolod, hogy tele vagy a normális amúgy? Mert én szerintem de nem, hát csak nem átlagos. Amit itt normálisnak hívnak, az nyilván ez a szófogadó reggel megy, este jön, semmi. Na mindegy, de ez a... Hát mindegy, de... Tehát a támogatást ahhoz, hogy te kidolgozd magad a társadalomból, meg abból élj meg, amiből egyébként a 99% nem tud, és az a célod, az elhiszem, hogy így utólag megértem én is, hogy nyilván nem fognak örülni neki, meg húrázni, hogy de jó, hogy ebbe vágsz bele. Mert hát azt megmondják akár még, ha elmész a főiskolára, hogy jó, most mindenki tök jó rajzol, meg mindenkit meg van benne tehetség, de csak az 100-ból egy fog valamennyire ebből megélni. És az, hogy ez pont te legyél, vagy pont ez saját magaddal is úgy vagy, én saját magam, hogy nagyon kevés az esély, meg iszonyat nagy szívásokkal jár. De aztán, hogyha ez mégis bekövetkezik, azt utólag jössz rá, hogy lényegében a lehetetlent kísértetted azzal megcsizni. De ugyanúgy de ez bármikor eltűnhet, tehát bármikor úgy alakulhat az élet, hogy aztán nem tudom csinálni, vagy akkor mi van? Hát ez... Tehát azért ez nem veszélytelen most se. Hát ez nem, bármelyik pillanatban meghalhatunk azok. Hát nem az, és akkor aztán vége, az biztos. A zeneipar kerül olyan helyzetben, mondjuk, hogy aztán más irányba kell mennem dolgozni, vagy
A zeneipar, hát nincs zeneipar. Hát, hogy nem. Vagy én, nem úgy látod, én így De- látom, de- nincs zene eladás ma már. Van. Hát én ebből élek, tehát én nagyon jól tudom, hogy keményen van. Sőt, most már kezd annyira az embereknek a pénztárcájához idomulni, hogy most már úgy veszik a lemezeket, meg a vinilt, meg mit tudom én, hogy nem is csak a zenéért, hanem magát a kiadványt veszik. Mert régen azért vettek meg egy lemezt, hogy meghallgassák. Meg tudja hallgatni YouTube-on, de ő nem birtokol azzal semmit, hogy ott hallgathat valamit, vagy nem birtokol azzal semmit, hogy van egy MP3 ezéje. És mondjuk nem fizet azért, hogy most Spotify-on hallgasson valamit, ő kézzel fogható dolgot akar venni. Ami nagy, jól néz ki, meg ugyanúgy benne van ez, hogy meg is tudja hallgatni. Jó, de én ezt nem meg zeneeladásnak hívom, de ezzel egyetértek. De úgy értve, hogy a kiadványokat, meg a lemezeket, hát folyamatos sold out-ban van egy csomó zenekar. Most Szabaton már elővételbe elfogyott már az összes ilyen deluxe izét. Okay. Nem tudja milyen, nem tudom mi. Tök rosszul látom. Más zenekarok is. Hát itt olyan szakadék a kettő között. Az underground, meg a följebb lévő zenekarok, a följebb lévő zenekarok, meg sőt, meg a régi zenekarok is úgy adják el a mörcsöt, meg a CD-t, meg a izét, mint az állat. Tehát de én is régebben még az ember meggondolta, hogy most lesz-e 5000 forintja egy CD-re, mikor a fizetés volt 30 000 forint. Ma már nem is gondolkozik. Fogja, tetszik, megveszi. Tehát sokkal könnyebben azért ez valahol jóval nagyobb része a világnak most már olyanná vált, hogy mondjuk legjobb példa Indonézia, meg ezek az országok a 80-as években ilyen zene, ma meg már nem tudom, Iránba is ugyanúgy megveszik a metallemezeket, meg főleg meg Dél-Amerikában mindenhol akkor a piacok, az valahol hidd el, hogy meg én tudom is, hogy ez egy jó duma, hogy nincs pénz a zeneiparban, mert akkor nem kell nagyon fizetni. Ez egy bevett szokás, hogy hát nincs pénz ebbe a zenében, meg minden, de az egész ez arra megy, ez azért mondják, hogy őtőlük ne kérjenek pénzt. Erre hivatkoznak. Holott jóval több pénz van manapság a zeneiparban, mint valaha volt. Mert most belegondolsz, hogy a zenekar fölvesz nem tudom hány 100 000 euróért egy lemezt, legyártatja a CD-t, és akkor árulja 5000 forintért. És akkor nem veszik meg, csak mit tudom én, azt mondják, hogy de közben sokan megveszik. Ugyanúgy ott van egy pólóval, amit 200 forintért megvesz, rányom egy mintát, amit én megtervezek x euróért, és ugyanúgy eladja 5000 forintért, és 10-szer annyi haszna van rajta, és 100 000 számra adja el. Okay. De a pénz most ebből van, vagy abból, a pénz az pénz. És kurva sok pénz van a zeneiparban. Rengeteg pénz van. Tehát mindegy, hogy ki mit mond, nagyon sok pénz forogott. Okay. Tehát itt ahol nincs pénz, amit lenyelnek, az mondjuk az internetes zeneeladás, ahol ilyen 0,0001 euró egy letöltés után, és akkor hiába van több ezer letöltés, meg több 10 000 letöltésnek is jön a papírra, högök, hogy végén ott van 12 euró, tudom, 10 000 letöltésre, tehát ilyen, ez egy vicc. Tisztában vagyok vele, hogy teljesen üzleti kérdés, és ilyen szempontból nem is illene ilyesmit kérdeznem, de vajon a Bornholmnak akkor az eladásai tehát úgy érzed, hogy szinten van azzal, ahova te teszed színvonalilag a zenei palettán? Ja, nem. Hát most ez jó, mit én gondolok meg. Jó, de nyilván a te gyereket nem lehet vele optimizálni. Zene el legyen adva, ahhoz kell a kiadónak a szándéka. Aha. Te hiába csinálsz egy kurva jó lemezt, a világ legjobb lemezét megcsinálod, ott fog a fiókba megrohadni, vagy hogyha kiadja egy kiadó, ha nem támogatja meg, és nem rakja az emberek elé mindenhol, ahol csak lehet, az rohadt sokba kerül. És azért nyilván felelősséget kell vállalnod, de akkor az emberek olyanok, hogy azt fogják megvenni, ami előttük van, főleg így, hogy így mindenhonnan érik az ingerek állandóan őket. Nagyon nagy melót kell a kiadónak fektetni abba, hogy mondjuk áttörjen ez. Azt lásd a Facebookon, azt lásd, de azt, hogy ne menjen el melletted. És tehát ezt nagyon kevés zenekarral teszik meg. Hát nyilván, mert rohadt sok pénzbefektetés. Új zenekarral. Aha. A régivel az nagy részt eladja a hírneve, meg de még attól függetlenül ott meg van tolva. Igen, oké. És itt az eladásokat, meg mindent. Itt. De ilyen szempontból te nem tartozol régi zenekarhoz. Már ha úgy értem, tehát, hogy nem kritikának számít, csak hogy nem fogod a Szabatonnak a
az eladásait veszélyeztetni, ha ugyanakkor adsz ki lemezt. Erre gondolok. Ez rendben van, meg egyébként el is De én kérték a szerintem demókat, hogy mert kíváncsi volt, az tök mindegy. De nem azért, mert kevesebb munkát fektetsz abba, ami De nem, a ahogy kiadónak minőségi úgy csinál. van vele, hogy az a jóval szélesebb réteget elér, meg nyilván az egy teljesen más zene, tehát ezt nem lehet összehasonlítani a kettőt, tehát az valahol még mindig egy svéd pop zene gitárral. Na de ez a... De hát azért Oké. ebben jók a svédek. Hát, Hát jó, és én leszek az utolsó, aki kritizálja, mert tök jó, amit csinálnak. És igazuk is van. Csak én arra gondolok, hogy amikor azt mondják az emberek, hogy nincsen pénz a zeneiparban, akkor pontosan arra gondolnak, hogy nincsen pénz a kísérletezésre. Tehát nem... Persze, hát most gondolj bele, a 90-es években ilyen Wild Honey, meg ilyen lemezek jöttek ki. Hát vagy a Frank Zappa hol férne ma el? Meg akár egy, nem most, meg ez ilyen goth metal, ami manapság már alapvetés, akkoriban meg ilyen tényleg, meg főleg a black metal, meg amikor az még elérhetett. Hát ma ilyeneket nem vállalnak föl a kiadók. Tehát erre gondolnak. Ezt tudom, hát azért mondom, hogy mindenki a biztosra megy, és egyszerűen nem támogatják meg ezt. Régen még olyan emberek, mondjuk a Nuclear Blast is olyan volt, hogy mit tudom, kihozott 5-6 lemezt, de annál nem többet. Viszont ott igyekezett valahogy azokat minél népszerűbbé tenni, meg hallgatta, meg ilyen volt az Inflames is, ilyen volt, ezért ma már érted, ezek mekkora zenekarok, de hát hogy indultak, hogy semmi. Persze. Hát ezért ott volt egy ilyen 5 lemezzel rendelkező kiadó, és akkor ma meg az lett a világ legnagyobb kiadója, és ma meg már ilyen ipari szinten mindenki, most azt vettem észre, hogy ez az új divat, hogy csináljunk ilyen metálos popzenét. És mindenki ezt a... Te találkoztál a Markus Steigerrel? Vagy láttad őt valaha? Nem. Nekem nagyon egyértelművé vált, hogy azért ez a fickó az egész élet erejét beletette ebbe a kiadóba, azért roppant annyira föl, mert mindenét belerakta. Hát az hogy ne? Hát ő annó... Örülök, hogy összejött neki, csak... Hogy nagyon drága dolog ezért egy lemezfelvétel, és akkoriban sem volt az olcsó, nagyon durva dolgokat finanszírozott. Azért ott annak a... Hát ő felépített egy birodalmat, ami talán a legnagyobb kiadói birodalom. Ismerek egyébként a kiadóból embereket, őt nem, vele nem találkoztam, egyszer láttam őt. Én is messziről, ismerek egy pár közeli munkatársamnak, akivel én szoktam, de hát ő is meg úgy van vele, hogy már vigyék a... Persze, hogy már nem foglalkozik vele, tudomásom szerint már nem aktívan, mert ezek is lehet. Hát agyilag nem lehet ezt csinálni ennyi időn keresztül. Meg hát... Azt kell mondjam, egészen felemelő, amit mondasz, hogy végül is be lehet jutni, ha igazán hosszan tartod. Hát... Vagy legalábbis, mintha azt mondanád, hogy... Az a baj, hogy nyilván be lehet, de azt nem... Tehát az ismerettség nem minden. Itthon majd, hogy nem minden. Ott nem. Tehát hiába ismerek én mindenkit, akit kéne, meg kell, meg találkozunk, pont meg összefutunk, meg hiába külföldön is, meg jókat iszunk, Nuclear is, meg minden leülünk egy asztalhoz. Tudnak is a zenekarról, tehát egy idő után eljutsz oda, hogy minden zenekar azt akarja, hogy nagy kiadónál jöjjön ki a lemeze, és elkezdi postán promózni, küldeni, meg. Ez egy darabig megy. De egy idő után meg is ismerjük a zenekarodat, meg minden, és egy idő után csak azt fogja eldönteni, hogy elküldöd új lemez, meg megint bemutatkozol, és akkor visszaírnak, hogy figyelj, ismerjük a zenekarodat, mindent ismerünk tőletek, meg tök nem érdekel. De nem, most úgy, igen, most nem azt, hogy meg rendben is van, meg minden, de mi most, mit tudom, jövőre, meg azután most ezt a zenekart akarjuk, meg ezt a zenei stílust akarjuk tovább vinni, és most ez a zene, amit most ti csináltok, ez még annyira, vagy most jelen pillanatban annyira nem. Akik ilyen zenébe utaznak, most nálunk a portfólió tele van, és még egy ilyen zenekart nem akarunk behozni, de próbálnak segíteni, ahol lehet, hogy addig is egy másik kiadónál valahogy túléld ezt a ezét. Tehát itt vannak azok a dolgok, amikor már mások döntenek arról, hogy milyen zene lesz népszerű, milyen zene lesz divatos, meg milyen, vagy jó, már rossz ez a szó, tehát inkább az, hogy milyen zene lesz ismert, vagy melyik zenekar az, ahol ez régen is így volt, csak ma az internet, de így volt, csak ma már így Nem értek veled egyet, az Frank Zappáik nem tudtak volna felmenni, hogyha annak idején nem de kapnak. azért most a metáról beszélek. Igen, a 80-as években kezdődött ezzel is, amiről... Én most azért mondom, az egy teljesen más világ, de én most tényleg így a metáról beszélek. Oké, én csak a zenei kísérletezés részéről beszélek, de persze igazából. Amerikában is nagyon van.
innen Nem, van ott is, tehát rockstarnak lenni onnantól kezdve lett üzlet, és akkor és kész, és onnantól kezdve befektetésről nem, szól. hát ez megvan tervezve, megkapod azokat a producereket, megkapod azokat a stúdiókat, megkapod azt a reklámköltséget, megkapsz mindent. Emiatt kapod Onnantól, azt, hogy ha kísérletezel, akkor nincs benne pénz, és én ezzel a részével így kiegészítve egyet is értek, mert amint elkezdek szóval kísérletezni, mondom, a Szabadon is jó példa erre, hogy ja, hát mögéjük álltak, mert ez így lett már több éve, hogy ez egy felépített dolog lesz, de ez ugyanígy volt annó nem tudom, mikor a Slayer kijött, akkor ugyanúgy mögéjük álltak, ugye, ez most a Metallicáról nem is beszélek, hát az megint ugyanígy egy ilyen, látszott is, hogy mikor, ahogy elengedték a kezüket, egyből összeomlott minden. Igen? Én ezt nem láttam, vagy nem figyeltem. Hát erről szól nekik azért az a some kind of tököm. Ha. De azért ott nagyon-nagyon nagy odafigyelés volt, meg hogy az lehessen belőlük, ami, tehát az nem mindig, nem csak a zenekaron múlik, hogy Megadeth vagy valamit megkapták azokat a producereket, ő is akkor már egyedül kellett lemezt csinálni, úgyhogy nem volt ott külső kontroll, meg akkor megint szétpergett az egész. És meg hát azóta se, meg soha nem lesz már olyan, mint amikor, hát mondom, ehhez kell más emberek szándéka is, hogy a black metalnál is ez volt, hogy jöttek ezek a botrányok. Nyilván mindenki német kiadón keresztül lett, az összes norvég black metal híres. Senki nem Norvégiából lett, hanem mindenki Németországon keresztül lett híres. Mindenki. Azt is tényleg igazad van, és ez nekem föl se tűnt eddig. Mindenki ugye oda szerződött aztán. Mert meglátták benne ezt a vonalat, hogy ez egy ilyen új dolog, vagy nem tudom, vagy. És ott volt akkoriban, aki akkoriban jött, mondjuk a 96-tal bezárólag, 97-tel bezárólag, aki akkoriban ilyen zenét csinált, azt majd, hogy nem mindenkit leszerződöttek. És mindenkinek viszonylag a jó részüknek volt karrierje. Meg, úgy nem érzed, meg de nem érzed is. úgy, hogy azért egy részben szerződtették le őket, mert tök új volt, amit csináltak? Hát az is persze, ilyet ma már nem csinálnak. Na ezzel van a problémám, és örülök, hogy de akkoriban az volt a metálla, hogy gyakorlatilag nem létezett, valahonnan föl kellett építeni. És fölépítették, igen. Rajtuk keresztül építették. De és gondolj bele, most már, hogy minden virágzik, meg teltházas minden buli, meg tényleg az van, hogy már így lassan, nem tudom, kinn is az van, hogy itt panasz arra, hogy csinálom a turné, nem tudom, dizájnokat, és látom a sold out végig egy csomó zenekarnál, meg nem panaszra, nem nagyon vanok, hogy ez ne lenne elég népszerű. Csak inkább most már az a baj, hogy már nem a jó zenét, vagy nem a egyedi zenét, hát ez az. hanem nyomják a 25. folk metált, meg a 45. izét, és egy idő után ez a hatalmas közönség így el fog így apadni, mert hogy már nem fog semmi érdekeset találni abba, hogy már elmegy az 50. ilyen hegedülős tököm tudja milyen metára, aminek a számcímeit sem tudja már, csak hogy tök jól lehet rá ugrálni, vagy nem tudom, de amúgy nincs jelentősége egy-egy számnak. Régen azért volt olyan szerzemények, amik meghatározták a műfajokat. Hány olyan lemez van az életedben, aminek az összes számcímét tudod? Mondjuk egy kezemben meg tudom számolni, de van azért egy pár. Ja. Ezért. De egy idő után meg az is úgy van, hogy hát van persze, nyilván. Hát nem mindenkinek van, csak ezt tudjad. Azért ez ritkaság számom egy szerintem. Főleg azokra igaz, akik még abban az időben nőttek fel, amikor még kazettán. Ja. Hogy nyilván oda tekerted valahova, föl kellett írni, hogy melyik számhoz, mert nem találtad meg, hogy nem is tudtad, hogy mit hallgatsz. Tehát még neked is kellett ráírni, meg tudni kellett, hogy melyik szám, melyik, főleg amikor ilyen öblesztve kaptál valamit. És most meg már ugye csak egy belehallgatnak, és akkor jó vagy nem jó, és az emberek nem is hallgatnak új zenét, mint régen, hogy végig, hanem ha az eleje már nem olyan, akkor már ugrik tovább valami másra. Tehát így igen, nehezebben érnek be zenék, mondjuk a King Diamond manapság nem tudom, mit tudnak kezdeni. Igen. Hogy ilyen zenék, tehát ez... Igen, én ezt őszintén szólva valamelyest veszteségnek érzem. Értem a biznisz oldalát, csak azt érzem, hogy elveszítünk valamit, ami számomra nagyon kedves. Utána igen, ezt nehéz lesz, mert lehet, hogy nem is lehet majd visszacsinálni. Hát pont ezért mondtam, hogy a zeneipar azért ez nem áll olyan, így biztos lábakon áll, hogy lóvé, meg minden. Hát még meddig? De úgy, hogy igen, de az emberek nem biztos, hogy ezt... Onnantól kezdve, hogy vége lesz ezeknek a meg lehet már unni. Régen azért a 90-es években olyan volt, ezt nem lehetett megunni. Nem.
Tehát ott olyan zenekarok jöttek ki, meg lemezek hónapról hónapra, hogy kapottad a fejed, meg minden. Ez az, pontosan ez az. Erről beszélünk, és most semmi nem történik. Most meg egy ilyen, jön ki rengeteg lemez, minden buli tele van, nagyon sok műveset eladnak, mindenki gyakorlatilag zenekarokból öltözködik, meg mindenféle hülyeséget megvesz, amit kiadnak, a szappantól kezdve a tényleg már mindent. Csak rajta legyen a zenekari logó, mert az olyan poén, meg le lehet fotózni, fel lehet rakni Facebookra, meg meg tudom, fel lehet venni, meg mindegy, de maga a zene, meg ilyen... Erre gondoltam, hogy zenét eladni ma, merch-et eladni, azt tudom, mindenki jobból él. Egy ilyen üres nagy cirkusz az egész. Ez az. Sok pénz van. De tökre egyetértünk, csak te nem vagy hajlandó ebbe belemenni akkor se. Nem adod fel, hogy de hát nem is tudna az ember. Hogy ne tudnád, hát játszhatnád valaki más szarát, ugyanúgy, és akkor megkapni érte a fizetést, de nem vagy hajlandó, mert nem önazonos. Nem lennél te. Hát jó, de hát még ha olyan zene, amit szeretnék, de hát még akkor is. Ez, csak az pont az a baj, hogy a kiadóknál ma ezt nem nagyon értékelik. Most hát értékelik, csak nem úgy vannak vele, hogy minek költsünk több pénzt mondjuk egy ilyen zenekarra, ha ott van a teljesen semmit nem kell csinálni, legyártott 25. nem tudom, ilyen folk metal valami, amivel ugyanazt a pénzt nulla befektetéssel megkapják. Akkor azt kell mondjam, hogy a megoldás erre az, hogy... Hát a megoldás mindig a válság erre, mert akkor is, ugye, főleg a 90-es években, akkor a rohadt nagy válság volt, hogy igazából, ha valaki zenélt, meg ilyen zenét csinált, annak valamit tényleg alakítani kellett, mert esélye nem volt azzal bármilyen népszerűségre. 90-es évek, tehát gyakorlatilag meghalt az egész minden. És nekem meg akkor jöttek ki a kedvencek. Hát igen, pont azért, mert csak azok maradtak, akik tényleg olyasmit akartak csinálni, ami nagyon megküzdködés volt minden. Hát ott pontosan ez, hogy nem ez volt, hogy még hangszerhez jutni is, meg fölvenni valamit, meg egy olyasmit, amire tudod nagyon jó, hogy egy Tiamat 95-be. Most mit akar ő azzal elérni, mikor Nirvana ment az évben, még meg ilyenek mennek a semmi közel semmihez, meg. De mégis érted, ezek aztán nagy zenekarok lettek, meg minden. Most ugyanúgy megvan ez az ömlesztett ilyen mindenféle, mint a 80-as évek végén ezek a tupírozott hajók, ezek a kiolajozott jó kis Steel Pantherre gondolsz, meg ilyesmire? Hát de nem, de a 80-as évek végének ezek az ömlesztett millió összerakott zenekarai, hogy voltak, akik már nem is játszottak, csak hangszerek voltak náluk, de ilyen metal zeneszerű valami, és akkor ezekből adták el a lemezeket. Hegynyi, mindegy, csak metal legyen, mert akkor az volt a divat. Most ugyanúgy ez így elkezd így elhatalmasodni, ez az üres semmi. És, de hát de az a baj, hogy mondom, itt nem látok bele emberek fejébe, a kiadóknál. A fejekben nem, de esetleg belelátsz valami olyasmiben, amiben mondjuk én nem. Ha azt veszem észre, hogy így inkább 40 fölött kezdenek el emberekkel, kiadók is foglalkozni. Tehát nagyon ritkán foglalkoznak már 20 éves fiatalokkal. Meg még akár 30-as ezékkel is, mert nem tudom miért van így, de ezt veszem észre, hogy onnantól kezdik komolyan venni, mikor már ilyen 40 pluszos egy zenész, mert akkor már nagyobb esélye van komolyabb lemezt kiadó, minden komolyabb szerződés, meg van, akinek akkor indul a karrierje, tehát mondjuk hát, ha belegondol az ember, régen is voltak ilyenek, de azért nem volt ez gyakori. Nem. Mert hát azért Brian Johnson is 42 éves volt, amikor kijött a Razor's, tehát nem 20 éves, vagy 44, vagy nem is tudom, vagy 42. Tehát... Jó, de ez volt a ritkábbja. Szavaztak nekik lehetőséget, és anyagilag is támogatták, amire akkor is ugyanúgy szükség volt, mint mostán, szóval nem tudom. Hát nem tudom, csak nem mint hogyha most a megoldást keresném én arra, hogy akkor oldjuk meg a zeneipart, mert nem lehet, nem tudjuk. Csak tök jó, hogy neked van a kapcsolatod. Lát az ember dolgokat, meg minden. De aláírod, amit én látok, többé-kevésbé. Sok zenész ki is van szolgáltatva a kiadóknak. Színpadról ő a sztár, de a színpad mögött már nem. Hát ezt is nagyon kevesen tudják, hogy azért attól, hogy ő azt ünnepli, aki fönnáll, attól még reszketve megy hátra, hogy mit fog mondani, hogyha nincs meg a megfelelő bevétel, mondjuk, vagy nem tudom. Pont ezért nem voltál hajlandó
Annak ellenére, hogy nyilván pénzt is ajánlottak volna vele olyan dolgokra meglépni a zenekarral, ami nem volt veled. Ja, hát jó, de most nem ezek még akkoriban nem olyan, meg most se, ezek nem annyira komoly dolgok, hogy akkor majd nem tudom mi lesz. Jó, hát hanem már eleve ilyen próbálnak terelgetni meg, ja. és vannak olyan zenekarok, akiket ismert is, hogy nem is, hogy terelget, mert eleve összeraktak. Aha. Mai napig kurva népszerűek, tolják a vizét, és azt hiszik az emberek, hogy ezt így saját kútfőből találták ki, holott pontosan tudom, hogy nem így van, de direkt nem mondok nevet. Nem kell. De van. Kb. Lehet tudni azért, hogy ezek kicsodák. Úgyhogy... Hát nem nagyon került szóba még ma mondjuk ez pont. Jó, oké. És nem vagy elragadtatva ezektől az erőfeszítésektől. hát nem az, de nem, ez a zeneipar része így működik. Ja. Tehát ez most itt a sikert kétféleképpen lehet mérni, egyik az anyagi, meg a nem tudom, ott el kell adnod magad, és ez van. A másik meg az, hogy amit te csinálsz, az válik valahogy valamilyen fura módon népszerűvé. Hát ilyen nagyon ritka van. Hát ezért de hát azért ez... Hát sikerült ebből valamennyit elérni, lehet, hogy kevesebbet. Belülről én ezt nem annyira érzem, nem? De hát nem. De ja, hát főleg az a fura, amikor külföldre megyünk, vagy valami, és akkor ott jön egy csomó ember, és akkor nem értem, hogy honnan jöttek ezek ide, vagy akkor itt még nem jártam életembe. És akkor miért jönnek össze, vagy ismerik meg. Hát mindegy, ez így fura. De hát te olyan, mint hogyha azt mondanád, hogy azzal, hogy még zavar is, hogy megismer. Ja, nem úgy, hogy nem az, hogy megismernek, hanem az, hogy az a rockstar része, ami vele jön, hogy meztelennek érzed magad tőle, és hogy az kellemetlen, kellemetlen oldala az, hogyha van mondjuk idegen emberek jönnek, és akkor úgy kezelnek, mintha 1000 éve ismerne, az baromi fura, zavaró. Egy idő után ijesztő, és mindegyik akar tőled valamit, de igazából onnantól, hogy azt megkapta, legyen az aláírás, vagy valami, onnantól kezdve nem érdekel, meg a fotó, és onnantól kezdve teljesen mindegy, nem érdekel, mi van veled. Neki csak legyen meg az aktuális Facebook fotója, vagy legyen meg ez is addig mosoly, és utána meg már jó megvan, akkor már tudod, nagyon jó, hogyha valami gáz van rá, nem számíthatsz semmibe, tehát ezek olyan találkozások, meg minden, hogy nyilván ezt is szokni kell. Van, akinek ez nem megy, meg így nem bírja. Hát engem annyira nem érdekel, hát én jó, hello, azt én. De van, aki meg ezt így nehezen viseli. Hogy ő igazából csak egy ilyen tárgyá válik egy csomó embernek, akivel sokszor ezért is vonulnak, nem is szeretik a backstage-ba zenészek az embereket, mert tudják, hogy a jó része ilyen. Hogy issza a piáját, csinálja fotókat, ha lehet, ha nem. Folyamatosan dumál veled, te nem akarsz vele, nem hagy mondjuk lezuhanyozni, vagy hogy megmokard a tököret, vagy valami, mert de nem emberként fogják fel őket ott azért, és nézi, és akkor azt kérdezi, hogy mikor jön ki a következő lemez, és akkor érzik, megőrülsz, és te meg érted, nem tudom. És igazából nem is érdekled, csak így maga a jelenség érdekli. Persze, mert követendő hát példának tartja, de egy ikonizált figurává válik egy zenész, nem? Hát igen, de mondom, hát... Nem csalódás egy freelancerból beszélgetni ahhoz, hogy ugyanúgy szarik reggel a WC-ben, mint mindenki más. Nem pont az volt benne, jó, hogy így semmiféle zenei dologról nem esett szó, egy semmi. Mert miről? Minek? Hát, mert most nem tudom. Ja. Tehát, hanem pont azért volt, hogy valami, mit amúgy mi van, vagy nem tudom, az végre valaki ezt kérdezi, nem az, hogy mikor jön ki a új zé, vagy mikor álltok már össze, nem tudom, meg... és ez a fontosan, tudod, bele lehet hűlni ebbe. Hányan kérdezhetik meg tőle minden egyes alkalommal, hogy mikor lesz már megint Pantera, nem lesz. Hát már nem lesz, de hát mondjuk most pont azzal turnézik, de megcsinálta pont az, ő meg akarta. Na hát mindegy. De majd ezt vele megbeszél. Ha egyszer valahogy sikerülne. Láttad, hogy mi történt a Game of Thrones 8. Nem, soha egy részt nem láttam. Mivel kapcsolódsz ki? Én egyszer próbáltam ezt a sorozatot megnézni. Kétszer kezdtem el az első részt, és 20 perc után mind a kétszer aludtam, és soha többet. És aztán még belenéztem egy részbe, és folyamatosan beszéltek, és nem tudtam, hogy miről. Aztán így hagytam. Oké. Nekem a sorozat az 5. résznél befejeződik, mert én nem vagyok hajlandó onnantól
kivéve a Twin Peaks, ami egyetlen dolog, ami kivétel. Azt végignéztem sokszor, de én semmilyen sorozatot nem vagyok hajlandó azzal terhelni az agyamat, hogy én azzal foglalkozzak, hogy abban egy kitalált valaki éppen most majd, nem tudom, hogy nem érdekel. Oké. Úgyhogy én nagyon ritkán nézek sorozatot. Mi kapcsol ki akkor? Filmeket szoktam nézni, az sokkal jobban, sőt már jobban értékelem a régi filmeket, a régi horrorokat, meg minden. Régen ezt ilyen gagyinak tartottam, most meg már így baromi érdekes, meg jóval jobban felépített, mint egy ilyen mai villogó valami, amiben igazán nincs is idő sztorira, mert annyi látvány bele zsúfolva, hogy a történet az már úgy nem... Nem tudom, mikor láttam jó horrorfilmet utoljára, mert szerintem az thriller, amit horrornak eladnak, már nem pedig horror. Hát igen, de mondjuk jó, nem is vannak több párfajai, de na mindegy, tehát filmeket nagyon sokat szoktam nézni meg én. De akár dokumentumfilmeket, rengeteg ilyen. Mi volt? Ha van még időd, meg energiád, ja, tök kíváncsi vagyok most ezt hát én imádom a történelmi ilyen témákat, meg minden, egy csomó olyan dolog van, amit aztán így a mindenféle ismeretek birtokában az ember átgondol, meg itt tök érdekes, meg ugyanígy az ilyen elvontabb, akár ilyen okkultabb, ilyen misztikusabb témákról dokumentumfilmek, ezekből tök jó lehet így zeneileg feltöltődni, meg hát így a érdeklődési köröd van, akkor az mi volt az, ami utoljára? Sci-fit azt így módjával, de szeretem. Aha. Meg hát nem tudom, tehát én ilyen film szinten ilyen mindenevű vagyok valami nagyjából. Mondom, egyedül a sorozat nem, az nem tudok mit kezdeni, tehát az... Sok időt igényel, én egyetértek veled. Én sajnálom az életemet, tehát ezt én meg is mondtam, hogy... Nagyon hosszú formátum, úgyhogy... Az alatt az idő alatt én nagyon sok mindent meg tudnék csinálni, mert így sincs időm, mert vannak azért terveim, mert el is kezdtem, de hát az is ki tudja, mikor lesz kész, egy elég vaskos Lovecraft képregényen dolgozom, meg minden. Azt a mindenit. Azon nagyon sok munka, de hát ki tudja, mikor lesz kész. Adtam magamnak rá 2 évet, de már most érzem, hogy el vagyok késve, de... Tehát vannak ilyenek, amiket össze akarok hozni végre egy olyan könyvet, amiben igazából összeválogatom a munkáimat. Itt mindig bajba vagyok, mert általában kidobom őket. De aztán most úgy próbálom összeválogatni, hogy mindegyikhez van azért elég sok sztori kötődik, amiről az emberek nem nagyon tudnak. Főleg úgy, hogy zenélek, meg nincs, hogy járkálok össze-vissza. Meg ugye ismerek zenészeket, meg ugye hát minden albumnak, meg borítónak megvan a maga sztoria, az adott ismert zenésszel, mondjuk Becky Lawless-től kezdve a Max Cavaleráig, és azért ezeket úgy leírni, az úgy érdemes lenne egy ilyen válogatást így a melókból, meg a dolgokból összerakni, tehát ezen is dolgozok, úgyhogy a kikapcsolódás nekem az, hogy ezeken agyalok, hogy ez hogy kéne, mellette meg zenét hallgatok, meg filmet nézek, meg igazából én imádok feküdni a hátamon, mert rendszeresen vagy ülök, vagy megyek, vagy és a legkönnyebb szórakozás ilyenkor a tévé, úgyhogy de hát így rengeteg ilyen, tehát én szoktam nézni egyébként ilyenféle embereknek a csatornáit, amit úgy érdekesnek találok. Tehát ez is megvan. Tehát ez ebbe teljesen átlagosan, mint bárki más, csak lehet, hogy nem pont olyan témakörökbe, mint amiben mondjuk egy átlag. De én olyan hülyeségeket tudok néha szeretni, hogy az lehet, hogy nem átlagos, de nem baj. Az nem kell, hogy átlagos. Meg élvezem azt, hogy rá tudok keresni egy témakör, és találok abban egy csomó mindent, nem az van, hogy most így. Mi volt az utolsó, amit tanultál? Tök kíváncsi lennék. Mi volt az utolsó, amire így rákerestél, hogy amit tanultál, vagy így utána néztél, vagy ami így megfogott? Nálam például motorszerelés volt az utolsó, és most arra rámásztam, hogy ezért... Ja, most ilyeneket, hát van jósítványom 98 óta, de nem vezettem vagy 15 éve, most már vezetek újra, meg vettem kocsit. Aztán mostanában egy csomó ilyen nézek, amiben ilyen autóval kapcsolatos dolog van, ami régen egyáltalán nem érdekelt. Meg főleg, ami ilyen vezetéssel kapcsolatos dolog, tehát ilyenek. Tehát tök jó. ami nem tudom, meg hát ilyen az igazából így végigpörgetem az agyamból, hogy most mihez lenne kedvem, és akkor most akkor nézek egy, nem tudom, egy ilyen Amerika a legnagyobb, mit tudom én, horror bűneseteit megnézem valami dokumentumfilmbe, vagy már most mit tudom én, valamiért olyan kedvem van. Vagy rákeresek valami, nem tudom, középkori történelmi filmbe, az itt tök jó
Tehát ez nálam ilyen. És éppen ami úgy érzem, hogy úgy elterelné azért, akkor ha van időm rá, akkor ezt tudom. Tehát ha sok olyan munka van, amikor nem alszok mondjuk napokig, ilyen 3 órákat, akkor először mindig az ember kialszom magam, de egy napot legalább, amikor csak ilyeneket csinálok, hogy semmihez nem nyúlok, csak hát ez sajnos az idő pocsékolás, de hát másképp nem tud visszaállni az ember agya. Ezzel nem értek egyet. Hát nem, mert én is rászoktam. Igen, annyi mindent meg kéne csinálnom az alatt az idő alatt, de nem lehet tudom. Nem lehet mindig kifújni a levegőt. Levegőt kell venni. Én azért mondom, hogy kell az input. Én ezt magamnak ha megbocsátom, hogy szerintem annyi mindent csinálsz, hogy van borzasztó. Ja, úgyhogy kell levegőt befelé venni. Kikapcsolódás, meg nem tudom, imádok steaket kajálni valami étteremből, vagy mindegy. Na, ha lesz alkalmam, tök jó lenne, ha meg tudnálak hívni Franciaországban, mert olyan jó steakék vannak, hogy sokkal jobban hogy mondják magyarul, a tehén, vagy mi a tehénnek a férfi változat? A marha, köszönöm, nem jutott eszem. Annyival jobb a marha húsok, mint ami itt van. Most már vannak itt is, de nagyon ritka. Biztos, hogy jó, de nálunk sokkal olcsóbb, mint a bor is Franciaországban. Nem az a probléma, hogy annyival jobb, hanem hogy a jó is olcsó. Igen. Úgyhogy... Tapasztalom külföldön, hogy a minőséget azért ott mindennapos. Más dolgokra koncentrálnak, de például az náluk kifejezetten jó. Úgyhogy és tudom is ráadásul, hogy hova kéne elmenned ahhoz, hogy elvinnélek benneteket. Ez nagyon buli lenne. Ha úgy van, mondom, most Anglia meg Svédország van. Az se szar. Ott lesz nekem egy ilyen kiállítás. Most van egy ilyen Rock and Metal Múzeum nevű. Birmingham mellett van ott Nottingham, mindegy, ott, ahol hát a lényegében a Blastok Open Air, a legnagyobb ilyen metal fesztivál ezért, Angliába. És akkor oda hívtak meg most. De nem is értem, hogy, de minden... Mert nem szar, amit csinálsz. De nem, hanem aztán rájöttem, hogy ott most a Szabadon lesz a Headliner, meg a Scorpions az első nap, és akkor ő ezekhez kapcsolódó művészeket hívnak meg ebbe a múzeumban, és neki is kellett adományoznom a képeket, hivatalos múzeum minőségbe kellett kinyomtatnom, kiküldenem, gatya, ha ráment, meg minden, de jó, nagyon profik lettek egy helyben a városban, itt, ahol meg csinálnak ilyet. Wow. És az lesz kiállítva, de hát mondjuk Ross Helfin fog még kiállítani, tavaly a Mike Wilkinson volt, aki a Painkillert festette, meg a nem tudom ki volt még előtt, Ozzy-nak a dolgait tervezte. Ezek nem elhanyagolható sikerélmények. Ezt egyébként a Paul Gregory csinálja, aki a Saxonnak a borítófestője, meg ővé a fesztivál is. Tehát azt ő álmodta meg a fesztivált, és meg a múzeumot is. És az egy ilyen nagyon egyedülálló, hát egyetlen ilyen metal múzeum volt, ez hatalmas nagy. És ugye ott, de hangszereket adományoznak, mondjuk Judas Priesték, meg tehát akik meg ilyen külön fala van, ilyen nagy zenekarok. Peti, a világörökség része lettél. Na, hát mindegy, aztán ez ennek kapcsán megyek ki, aztán a lett már így meghirdetve. És akkor onnan meg majd Göteborgba inni. Úgy beszélsz róla, mint a minden. Hát most ez nyáron meg lehet tenni, hát ez nem minden egész évben, ha ezt mindig meg lehet tenni, jó lenne. Elismerik a munkádat. Hát jó, igen, fura, hogy igen. Igen, szeretnék annyit mondani az egésszel kapcsolatban, hogy az emberi biológia úgy van megtervezve a tanulmányaim alapján, hogy a negatívra koncentrálunk, mert a negatív megölhet, és jusson eszedbe szerintem, mert baromi jó, amit csinálsz, nekem nagyon tetszik, és úgy látom, hogy kapod a visszajelzéseket körülbelül mindenhonnan, hogy azért oké, hogy az élet fájdalmas, és hogy szenvedés, de úgy látszik, hogy át tudsz törni rajta azzal, amit mondani akarsz, és ez szerintem rohadtul inspiráló. Hát, még ez is olyan volt, főleg az emberi oldalon. Az eleinte, úgy mondom, még minden ilyen felkérés, az olyan nagyon jól esik, meg minden, de utána hol nyomtassam ki, tehát mindig van kiküldöm, ezért mindegy, akkor valahogy nincs ismerős FedEx, valahogy kimenj, tehát ilyenekkel, aztán most az van, hogy jó, akkor jó repülőjegy, valahogy akkor menjünk, akkor hol alszok, jó minden, mindegy, de hát az a végén csak oda kerül az ember, hogy ott van, aztán tök jó minden. Igen, de ehelyett ülhetnél abban, mint amiben a legtöbb ismerősöm, hogy mi lett volna, ha. Azt meg alá így szarad. Hát ez is olyan dolog, hogy ezt se én döntöttem el, hogy én oda megyek kiállítani. Ezt is valaki más döntötte el. Tehát lényegében az ember élete nagy részben attól függ, hogy mások hogy döntenek.
Sok mindenre nincs rá hatás. De ahhoz kell az is, hogy először ő csinálja meg. Először nekem kell megcsinálni. Igen, ha nem lenne minősége munkád, és nem lenne... Hát az először nekem kell lépni, majd aztán Így valaki van. valahol máshol... Figyelj, ha nem lenne kompromisszum nélkül, ezt azonnal te is látod, ha valaki... De az úgy nem megy, hogy nem csinál semmit, mert úgy se fog ez megtörténni, tehát ez nyilván ez így nem is fog, tehát ezzel nem lehet vitatkozni, mert most jó, hát ha nem csinálod, akkor nincs mivel történjen Ennyi. valami, meg ha meg nyilván az életben 99-szer nem történik semmi, és egyszer történik valami. De hát nekem az egy kell, hogy legyen. Most tehát meg az se azonnal, meg nem szabad várni valamit, hanem annak kell így valahol örülni, vagy kihasználni azt a lehetőséget, ami adódik. Tehát most is tök jó, hogy én maradhattam volna itthon, hogy nem megyek el a megnyitóra, mondták, hogy semmi gond, küldök egy videóüzenetet, meg ugyanúgy meg lesz minden, de ha meg ott vagy, ott találkozom már emberekkel, ott megismersz már, ott vagy a backstage-be vendég vagy, tudsz úgy beszélni emberekkel, ahogy az életben nem sokszor, és az is egy lehetőség, meg egy esély arra, hogy valahova alakuljon az egész sztorid. És ezért nem maradjak már itthon egy repülőjegy miatt, vagy most nincs időm. Megmondtam, hogy nem dolgozok, akkor majd dolgozok utána. Hát most az nyilván kimarad, valahogy ezt most be kell majd hoznom még. Addig, hogy anyagi, de hát ezt meg kell oldani, ezt mindenkinek meg kell oldani magának, kész, mindegy. De attól függetlenül, ha ott a lehetőség, akkor menni kell. És akkor nem az, hogy nem akarok menni, mert nincs kivel, vagy nem akarok menni, mert úgyse lesz semmi. Hát, az úgyis, amikor ott lesz, tehát mindenki elképzeli, hogy mi lesz, úgyhogy még soha nem volt abban a helyzetben. Tehát aztán, amikor oda kerül, akkor mondja, hogy hát én tök másképp képzeltem, mint a mi lett. Hát mondom, nyilván azért, mert a múltból építkezel, ami előtted van, az soha nem olyan lesz, mint amilyenek elképzeled. Tehát valamikor szarabb, valamikor jobb. Tehát, de... Szerinted honnan jön belőled ez a bátorság? Hát ez ha annak lehet nevezni. Annak lehet inkább olyan, hogy az ember egy párszor megjárja, már mit tudom így tehát a szakadék szélén van, aztán már rájön, hogy igazából vesztenivalód ilyen helyzetben nem nagyon van. Tehát akkor meg miért ne használnád ki? Tehát itt nem lesz az, hogy ha itt annyit veszítesz, hogy saját magaddal cseszel ki. De bajod nem lesz, hogyha nem csinálod meg. De előrébb se jutsz. Hogy szarul fogod érezni magad, és nem tudod, hogy mi lett volna, ha. Igen, ennyi. De hát azért az elég rossz. Bátorság ahhoz kell, hogy mondjuk bajod lesz, hogyha megcsinálsz valamit. De ha megcsinálod, az már inkább bátorság, mint az, hogy most igazából csak pozitívan jöhetsz ki, hogyha... De soha nincs ilyen, te is tudod. Pont ez a lényeg, hogy azzal, amit csinálsz, hogy adsz egy felületet annak, és az emberi kritikákat tudni kell kezelni, a szarhelyzeteket attól még ugyanúgy tudni kell kezelni, a kihívásokat le kell küzdeni. Azt meg úgy is tudod, hogy kezelni fogod. Ja. Az meg már most nem az a jó, csak látod, annyira egyértelmű neked ez, és pontosan ezért szerettem volna, hogy leüljünk, ugyanis ezt én szívesen előadom, meg elmondom embereknek, de sokkal jobb, hogyha olyas valaki mondja ki, aki szerintem követendő példát produkál. De figyelj, a munkád minősége megkérdőjelezhetetlen. Ez vitathatatlan. Ennyi. Hát én meg tudom azért, de hát mindegy, de köszönöm neked. Jól esik, igen, és neked jogos is. De ennyi. Hát igen. Nem azért, ha valami nem azért sikerül, nem azért, mert nem próbáltál meg mindent vele, hanem azért, mert nincs teljes irányításod a forma. De na mindegy, szóval ezek a dolgok, hogy így jönnek ilyen pozitív, meg ilyen nagy, tehát jó nagy dolog magyar ember, nyilván nem is járt még ott, meg soha. Hát de nem tudom, tehát ez valahogy az élete idő után ezeket úgy is elhozza, mert hiába ez nem egy verseny, mert nem úgy verseny, nem ki a jobb, de itt általában aki legtovább bírja, az ott tehát egy bizonyos jó pár évet ki kell úgy bírni, hogy nem történik semmi. És ez nagyon lassan utána elkezd az egész működni valamilyen szinten, de az is tőled függetlenül, de elkezd. És azt türelem kell. A kitartás akkor lesz. De meg az, hát az kell, mert nyilván baromi könnyű azt mondani, hogy jó, akkor én most felálltam, és akkor
egyszerűbb inkább csinálni azt, amit más, meg el vagyok nyugalomban, nem egy ismerősöm van, aki mondjuk karrierét így hagyta félbe, hogy így elege lett. Én is abba hagytam. Ahhoz lehetett volna, de nem akarta tovább, mert elképzelte, hogy mi jön, és neki már az nem kellett. És holott mikor működött volna, akkor meg már... Hát igen, csak te meg nem kötöd le, hogy mit akarsz, hanem azt szeretnéd, ahogy értem, hogy hagyod, hogy történjen. Hát na igen, mert az, hogyha hagyod magad, egy jó értelembe véve sodródni, az jó. Mert hát jó, van rossz értelembe véve is, tehát az nem azt jelenti, hogy nem csinálok semmit, így elengedem magam, és akkor majd levisz a lefolyón a vízbe, hanem úgy közben csináld a dolgot, de úgy hagyod, hogy úgy történjenek veled a dolgok. És azok visznek egy csomó ilyen. Hát most mondhatnék egy hülye példát. Most utána megyek Svédországba, Göteborgba, pár napra, utána megyek Falunba, ott lesz ugye a Sabaton Open Air Fesztivál, de vissza Göteborgba. De azért megyek Göteborgba, mert ott nekem vannak ismerősök, de azok úgy lettek, hogy itt egy reggel, tudom, megyünk bulizni, vagy nem menjünk, vagy mit tudom, és akkor jöttek ilyen svédek reggel a oktogon előtt, én meg akkor még dohányoztam, szigizgettem ott, hát mondom, én nem megyek haza, meg és összehaverkodtuk, hát menjünk valahova. Hát délig ittunk, teljesen mocslékul néztünk ki a végére, meg minden, de úgy összehaverkodtunk meg, és akkor így ez is kiderült, hogy ő minden ilyen, annó benne volt így a zenei vonalon, de nagyon sok zenészt ismer, de mondjuk sofőrködött, meg nem tudom, meg minden, meg rengeteg ilyen zenész haverja van ki Svédországban, hogy csomó olyan közös ezért találtunk. Aztán ők is haverjával jöttek ide, mi is menjünk ki, volt aludni, meg és így kialakult egy csomó olyan dolog, ami meg aztán rájött, vagy kiderült, hogy a csomó zenészt, akinek mondjuk én, nem tudom, mondjuk az Oscar a Hammerfallból, akivel én sokat dolgozom nekik, meg össze szoktunk futni, meg is Göteborgi, régi haverja, meg nem tudom, tudod, ilyen. Aztán rájöttek egy csomó zenekar, meg zenészt, akit én ismerek, ő neki nagyon régi ilyen cimborái, meg minden, aztán jobban bele tudott vinni az ottani izébe, és akkor na jó, gyerek, akkor el vagyunk, meg minden. És ez is egy ilyen tök véletlen, ha én nem megyek oda hozzá, hanem azt mondom, hogy inkább hazamegyek, akkor nem is mennék most Svédországba. Te ezt nem bátorságnak hívnád? Hát de ez a veszteni való nem volt, tehát ez is egy ilyen, volna, de ezek ilyen apró hülyeségek, érted? Persze, kiszámíthatatlan, de bátorság kell hozzá. Egyik rengeteg sztorit hoznak az ilyen nézék, és ez egyszerűbb lett volna hívni egy taxit, és lemegyek, én lefekszem. Igen. De nem mentem, mert mondom, igen. És ezért vagyok vele úgy, hogy inkább menjen az ember mindenhová. Ezért tartom inspirálónak meg a példát. Ugyanez volt, hogy mit tudom, a turnén, XY zenekarra voltunk, annak kapcsán kerültem be egyébként svéd zenekarba. Ha nem lettünk volna ott, akkor az se lenne. Ezt alig várom, hogy egyszer felfedezzelek valami elveszett fotón, és ott van. Ha ugyanúgy azt mondja az ember, hogy jó, hát nem fizetem ki, mert baromi drága az utazás, meg minden, akkor inkább nem valam a turnét, ez se lenne. Hát itt egyik dolog hozza a másokat, de ezeket meg ilyen nem olyan nagy, nem is kell mindig ekkora nagy dolgokra gondolni, csak mondjuk, hogy de lehet, ott vagy egy beszélés, és odalépsz valakihez, és akkor elkezdtek beszélni, tök mindegy. Gondolj bele, ha esetleg úgy lépsz oda hozzá, hogy 5 év múlva amiatt az egy beszélgetés, mert teljesen más az életed, mint ami előtte volt. Ezért akartam ezeket a beszélgetéseket fölvenni. Ezért. Mert lehet, hogy vissza tudunk adni valamit az emberi oldalával annak, mert a munkáidon csak az látszik, hogy mellé lehet tenni, vagy hozzá lehet rakni a legmaximálisabb minőségi produkcióhoz, amit most egy európai metalzenei kiadó meg tud csinálni zeneileg, ahhoz vagy a saját, a Bornholmnak a munkásságát mellé lehet tenni olyan produkciók mellé, amik sokkal nagyobb büdzséből is dolgoznak, vagy a legnagyobb tudással rendelkező emberekkel dolgoznak, és nem vagyok benne biztos, hogy egyértelműen látszik, hogy ennek van egy emberi oldal, ami azzal jár, hogy igen, azért van, amikor szar, igen, azért van, amikor meg kell küzdeni érte, hogy azért nekem ez nem volt a kezembe adva egyáltalán, és ez szerintem rohadtul inspiráló. Hát semmi nem volt az ember kezében. Hát semmi. Ide költöztem be a városba, a haverommal, aki zenész volt, egy ilyen mosókonyhában laktunk, előtte 2 napig játszótéren aludtunk, nem találtunk albérletet. Gyönyörű. Egy mosókonyhát kivettek, amiben nem volt ablaka, tehát ilyen el kellett adnom, egy szál gitárom volt, meg egy ilyen effektem, aztán azt is el kellett adjam, hogy tudjam fizetni. Aztán úgy kellett mindent visszavásárolni, meg felépíteni, meg melót keresni, meg Tehát a városban senkit nem ismertem, azon az egy srácon kívül, aztán az is elköltözött. Hány éves voltál, amikor elköltöztél? 23. Aha.
ismerem a világot. Az vége lett a sulinak, aztán én nem akartam. Tehát ott is lett volna állásom, lehettem volna tanár. De nem te lettél volna, de igen. De engem nem érdekelt. Én inkább felültem vonatra, és 15 rongyal ide jöttem, és senkit az égvilágban ebben a városban nem ismertem. Azt sem tudtam, hogy mi hol van. Azt mondták nekem, hogy Corvin mozi, azt tudtam, hogy milyen irányba van. Ezt nem bátorságnak hívják. Semmit nem. Példaértékű haver, hát ezt, pont ezért. De tudom, hogy neked ez annyira... De ha meg, igen, de azért mondom, hogy szóval nem tudom. Ezek mind olyan dolgok, ahhoz kellett, igen, az ma már nem csinálnám meg azért, de... Dehogy nem csinálnám meg, csak lehet, hogy okosabban. Nem 15 000-rel jönni, hanem 100 000-rel, hogy megoldanád. Akkor még igen, most már tudja az ember, hogy mit kell csinálni. Ennyi. Pénze, vagy mit, meg van most már egzisztenciája, akkoriban semmi nem volt. Hát meg idősebbek vagyunk. Nem ismert senkit, semmi, hát ott voltál 23 éves, azt néztek, hogy ki az a gyerek, és én ugyanezt megléptem Franciaországba, totál ugyanezt a sztorit, és aludtam egy éjszakát az Orangerie Parkban, mert nem volt helyünk. Tehát, és ugyanúgy vissza kellett vásárolni mindent, és én is azt mondtam rá, hogy nem csinálnám meg ugyanígy, de csak azért, mert nagyon kevés pénzzel mentünk el, az hülyeség volt, és tényleg őrület határa. De ez úgy volt jó, mert megtanultuk, hogy működnek a dolgok. Megtanultuk, hogy ha szar helyzet van, és minden energiámat beleteszem, akkor meg fogom tudni oldani. De aki ezen mondom, hogy fiatalon átesik, az általában már másképp nézi a dolgokat. Hát, érted, ez jó, meg minden. Hát látod, te is itt vagy, meg csinálsz csomó mindent. Hát. Én nagyon sokáig gondolkoztam az, hogy nekem mi a felület, amin ki akarom fejezni magam. És tetszett a zenei világ, de én pofázni szeretek nagyon, és azt nagyon nehéz tehát nagyon nehéz. Nálam ritka, mert én vagyok úgy, hogyha mondjuk éppen annyi melón van, hogy egy hétig senkihez nem szólok, és nem tűnik föl semmi. Tehát igazából úgy nem... Igen, tudok beszélni, hogyha buli van, meg hogyha így tudok, de amúgy nem igénylem. De látod, pont ezért volt a fejemben, hogy téged szeretnélek. Mert ha rajtad múlik, akkor te megválogatod, hogy mi az, amit rólad tudjanak, hogy tudják a zenekar, tudják a minőségi munkáidat, a többi a fiókban marad. Én meg azt szeretném, hogy lássuk, hogy ember van mögött, és nem egy válogatógép, vagy egy jó, sokszor az emberek így tök, mondom, és főleg fesztivál, amikor állok a pultnál, és oda jön valaki, és akkor elkezd kérdezgetni, valamint, hogy interjú lenne, volt már olyan, és állok az eső előtt az ernyőben, és az ernyő alatt az eső elől, és oda jönnek, és kérdezik, hogy kezdtem el ezért, és mondtam neki, hogy most interjút csinálunk, vagy zúgog az eső, meg kéne venni valami piát, vagy és ez, hát ő kíváncsi, meg minden is, de mondom, figyelj, mondom, tudom, itt majd veszek valami piát, dumálunk egy kicsit, de nem, tehát azt hiszik, hogy az ember tényleg így intézmény, hogy így meg hogy kifelé az is vagy azért. Meg hogy ilyen... A Bornholm az is így, de a Bornholm nem te vagy. Így ismer, és oda jön, és tudod, nem tudom, az ilyen... Aztán úgy valamit meg akar tudni, ami magának, hogy hát, ha majd neki úgy könnyebb lesz valami, ami jó. Csak ez nyilván nem mindig tud az ember olyan okosat mondani, hogy most aztán van, hogy csalódik, hogy hát ez van. vagy nem tudom. Na, ezért akartam, mert én meg tudom kérdezni, hogy mi az. És szerintem ez soha nem mondanád senkinek, hogy figyelj, legyél bátor, mert eszedben, de ez a kulcsa a dolognak. Én azt hiszem, hogy pont ez az, ami nekem nagyon inspiráló a történetedben. Hát jó, de igen, ez azzal is jár együtt, hogy... Elfogadod, hogy belbukott. Hát nem, hát hogy lesznek olyan helyzetek, amikor úgy vagy vele, hogy hát azért most lehetnék jobb helyzetbe is, vagy valami, tehát azért ez hozza magával a krízis helyzeteket, ez mindenféle ilyen dolog, de hát azt meg kell tanulni, kezelni, és akkor még egyszer nem fog bekövetkezni. Még mindig itt vagy, nekem úgy látszik, mintha ezt tudnád kezelni. Ez meg ennyi, tehát meg az élet úgy csinál, mindig majd hoz még egy szarabb helyzetet, hogy majd azt is, és akkor már az se érdekel, meg már azt is meg tudom oldani, de így idő után meg már nem fogsz annyira parázni. Jó, mindig lesz valami, amitől, de nem ebből fog állni mindenhogy állandóan, hogy ja, hát inkább semmit, inkább bezárom az ajtót, és hagyjanak engem békén, meg nem is akartam ezt az egészet. Tök jó. Zenéltem olyan emberrel, aki így volt, hogy ő inkább ezt ő nem, hogy neki sok, meg inkább otthon van. Lehet választani ilyet. Én őszintén elértem ezt a pontot, amikor például nekem kényelmetlenné vált, és így meg tudom érteni. Nem. De ez függ attól, hogy milyen elvárásokkal indulsz például. Vagy hogy milyen személyiség vagy. Aha. Tehát én nem tudom, én
Egy darabig imádok lustálkodni, hogy nem megyek ki a házból, én nagyon tudok dögleni, meg nem foglalkozni semmivel, de ha idő után nem megyek ki a világban, én meghűlök, én nagyon Hát látod, én nem bírom ezt. Akkor Azért az nem alig várom, hogy menjek, feltöltődés, érted? alig várom, hogy menjek ilyen túlnét, és ezért szerettem, meg szeretnék is majd, hogy ne ugyanott legyek, ahol addig. Van, akinek meg az kell, hogy legyen egy lakása, ahol ő egész életéből biztonságban el van, és neki az kell, hogy ott legyen. Nincs ezzel a világon semmi más. Csak ezek az emberek nem jönnek oda hozzám megkérdezni, hogy mit csinálok rosszul. Mert azok ugyanúgy, annak mit tudsz tanítani, érted? De feléd is gondolom jönnek emberek is, vagy vannak ilyenek, akik elkezdenek interjúztatni a fesztivál kellős közepén, hogy na, mit csinálok rosszul, vagy meg akarom tudni, hogy mi az a kulcs. Meg Tehát az boldogtalan. Nincs egyensúly. Vannak olyan megnyilvánulások, ami vagy oda jönnek, és akkor elkezdik mondani, hogy kéne csinálnom valamit. Abban nincs hiány, igen. Hát, és mondanak, hogy hát honnan tudod, hogy én azt nem próbáltam, vagy Két barátom van, akik most terhesek, és elmondtam nekik, ha kell nekik a javaslat, hogy kell gyereket nevelni. Soha életemben nem csináltam, nagyon jól meg tudom mondani. Igen, mindent tudok, hogy kell. Így van, úgyhogy ha keresetlen tanácsról van szükséged, én nagyon tudom, hogy mit kéne, hogyan. Azt mondani, hogy ha meglátom, hogy ki az, vagy hogy érdekel, akkor megkérdezem. Ja. Viszont ha meg tényleg, akkor meg mondd meg. Tehát tényleg érde. Ha meg nem tudod, akkor meg Vagy én nekem az a kérdésem szokott följönni ilyenkor, hogy miből gondolod, hogy én nem látom, hogy az ott nem jó? Elég, nem gondolod? Ja, persze. Hát leereszkedő, hogyha megmondod. Hát én mondtam neki, hogy a zenébe is, meg a grafikákon is, én sokkal több hibát fel tudok sorolni, mint amit te valaha észreveszel. Ja. Úgyhogy nyugodj meg, én tudom azt is, amit te látsz, meg én még 10-szer amit látok rajta, meg hallok benne, amit te nem is hallod. Én tudom, hogy hol van elbaszva a lényegében. Jobban, mint te, hiába. Most elő akarod nekem adni, tudom, de mondom, én tudok neked még mondani, amit nem vettél észre, de tehát ezért mondom, hogy ez tök felesleges. És hogyha valakinek a tanácsát akarod kérni, tudod úgyis, hogy hol forduljál szerintem. Hát igen, csak mindig, igen. Vannak mentoraid? Hát így kifejezetten ez nem. Vagy mondjuk olyan, akinek a véleménye sokat számít adott témákkal kapcsolatban? Nehezen kérdez az ember. Én. Miért? Mert úgy vagy vele, hogy ha nem tudom megoldani magamtól, akkor itt jöhetnek nagyobb bajok is. Nem lesz mindig ott valaki, aki megmondja, hogy kell csinálni. Ha már tényleg ott tartok, hogy már tényleg mindent végigzongoráztam, és egyedül nem tudom megcsinálni, na akkor talán egy kérdőjelet valakire ráírok, aki talán úgy gondolom, hogy ő tudja. Legyen akár zenei felvételi, mindegy, stúdió probléma, mindegy, ami kész, tehát így. De most az, hogy mondjuk belevágjak-e valamibe, vagy ne, tehát ilyeneket azt senki nem fogja tudni neked megmondani. Úgyis tudni fogod. Tőlem szoktak ilyeneket kérdezni, aztán mondtam neki, hogy jó, hát én most mondok neked valamit, az én felelősségem lesz utána, hogy te milyen hülyeséget csinálsz, úgyhogy nem tanácsolok semmit, azt csinálsz, amit akarsz, mert de az legyen, hogy azért cseszettel van, mert én mondtam. Tehát én ezért nem is kérek ilyenbe tanácsot, nem is adok. Nem értek veled egyet egyébként, onnantól akkor is az ő felelőssége, csak akkor fog lépni, ahogy te is csak akkor lépni, ha rezonál veled a válasz. Ha valaki azt kérdezi, hogy csináljak-e valamit, vagy nem, én sokszor azt a tanácsot szoktam adni, hogy figyelj, dob fel egy érmét, és figyelj magadban, hogy melyiket szeretnéd, melyik oldalt szeretnéd, hogy leessen. Azt kell csinálnod, nem azt számít, hogy esik le, hanem hogy mit szeretnél. Mert azért fogsz menni. Hát igen. És én ezt nem tudom neked megmondani, hogy te mit szeretnél, azt csinálod, amit szeretnél. Ja, hát persze, az neked. Ja, de hát hogy te milyen állapotban szeretsz létezni, hogy meg hogy mennyit mi az az életforma, meg minden, ami neked valahol így, még ha nem is, vagy ami érzésben benned van, hát azt azért mondom, hogy azt tudni kell, tehát anélkül nem megy. Egy csomó ember van, hogy deutálom a melómot, meg mondom, miért? Akkor nyilván lehet, hogy 10 évbe fog kerülni nekem, de hát akkor valamit csinál, kezdjél el. Hát de annyi ideje nincsen. Hát mondom, akkor most mennyi időd van? Az a 10 év el fog telni így is, meg úgy is. Igen. Meg akkor inkább úgy teljen el, hogy utána már ne, mint hogy ugyanígy ott vagy, és akkor visszagondolsz, hogy de hülye voltam, ha 10 évvel ezelőtt, akkor már nem tudom, köszönöm. Mi lenne. Ez az, igen. És hiába át kellett menned olyan szituációkon, amikbe esetleg nem kerültél volna bele, ha elfogadsz egy
könnyebbnek látszó utat nem bukásnak éled meg, hanem tanulópénznek. És nehéz megbánni. De ezért Azt mondom, gondolom. ez azért, mert vannak olyan emberek, akik visszatérnek az ember életébe, és akkor látod, hogy még mindig ugyanott van, ahol mondjuk 15 éve volt. Voltál középiskolai, meg ilyen találkozók? Ja, most Én volt nem bírok elmenni egyszer ilyenekre. voltam most a 20 évesen. Na, milyen élmény volt? Hát fura, mert nekem igazából azóta 5 élet lement, nekik nem, legtöbbjüknek mondjuk annyi volt a fiatal koruk, meg hogy a gimis, meg utána még egy pár év, aztán utána meló, meg tudod, meg ez a hétköznapi, nem tudom. Nekem azóta, nem tudom, legalább 5 életet leéltem, hogy olyan régen volt, hogy már nem is, hát sokkal több minden emlékeztek, mint én, mert én annyi minden történt azóta, hogy már kiszorította egy csomó dolog már azokat az emlékeket, meg úgy nem tudom. Nekem szürreális volt hasonlóképpen. De hogy tudták, hogy mit csinálok egy részük, meg az is fura volt, hogy ott nagyon nem ilyen voltam, aztán meg hát nem tudom, inkább így azt mondom, hogy érdekes. Még egy utolsó, és aztán hagylak elvenni, mert kezdünk elfáradni. Hogy te úgy érzed, hogy emberileg sokat változtál a saját, abba az irányba, amelyre szerettél volna? Hát, így persze sokat változtam, tehát ez nagyon sokat. Hát, nem tudom, hogy persze. De az, hogy te vagy én ide szerettem volna változni, hát nyilván nem is tudtam, hogy az állapot van akkor. Oké. Tehát igazából csak most látod, hogy mennyit változtál ahhoz képest. Akkor nem tudtad még, hogy akkor csak fogtad és belementél mindenbe ugyanúgy, ahogy gondoltad, meg ahogy én is. De nekem úgy tűnik, mintha azt mondanád, hogy úgy érzed, hogy jobb verziója vagy ugyanannak az embernek. Hát jobb, bizonyos szempontból igen. Mert lehet, hogy már nem élnék, ha ugyanazt csinálnám, de Például. az erősen benne van. Meg szerintem nem is tud az ember. Hát vannak olyan emberek, akik ugyanolyanok maradnak. Tehát azok ilyen együttjűvé válnak, mert volt egy csomó olyan ismerősöm, aki régről, hogy ilyen fiatalon ilyen nagyon jól el voltunk, és ugyanazok az ilyen kicsit egyszerűbb témakörök mozgatják, már nem tudom, 30-40 felé is. És már ilyen idősen már kicsit ilyen úgy érzed, mint hogyha egy ilyen picit visszamaradott valakivel beszélni, ahol ott nem hülye meg semmi, csak egyszerűen egy egyszerűbb ember, és nem van, aki ugyanolyan marad, nem mindig jó az, ha teljesen ugyanolyan, inkább csak legyen hozzáállásában ugyanolyan. Meglepődnék, hogyha sok emberrel érezni a közösséget pont emiatt. Nagyon kíváncsi vagy. És bátor, és ráadásul ez a két legritkább, amit találok. Hát a kíváncsiság az olyan, hogy jó, ha van, de nem mindig előnyös. Hát curiosity killed the cat. Igen, szokták mondani, hogy ja, lehet. De hát mondom, én úgy vagyok vele, hogy ha már itt van az ember, meg csinál dolgokat, meg ha így éli le a dolgait, hát akkor miért ne? Tehát olyan dolgot hagy ki, amiatt, hogy inkább megutál mindent, vagy úgy sem, tehát így elrendezi magába, hogy a dolognak a lényegét elveszti, tehát... Szerintem ez gyönyörű. De hát nem mindegy, hát majd ezt majd mindenki leszűri a magának belőle, hogyha van benne olyan, ami neki jó, tehát... Az internet kedvéért hol lehet elérni téged, a zenekarodat, a munkásságaidat, linkek, meg ilyesmit, hogy... Hát a zenekart azt a bornholm.hu, ott van egyébként rendesen Facebook link, mindent a Facebookon is fönn van, Twitteren, mindenhol fönn van a zenekar, tehát egyébként, ha így beírja valaki, hogy Bornholm blabla, akkor azt így is megtalálja. A YouTube-on ugyanúgy, meg mindenhol. Hát engem személyesen, tehát azt Facebookon nem is nyilvános a profilom, de a nevem ott van, meg azért megtalálják. moldpaintgraphics.net az oldalam, ott megint ott vannak egy jó pár ilyen Facebook, egyéb linkek, ilyesmi. Van egy kis bolt is hozzá, ahol ilyen printeket lehet beszerezni, mert azt nem is inkább limitáltan csinálom, de azért ott van valakinek szüksége van ilyesmire. Nyilván a zenekarok beleegyezésével, meg logó nélkül, meg minden kifejezetten csak az artworkről van szó, tehát itt nem nincs rajta mondjuk az adott zenekarnak a lemez cím, meg minden, csak maga a grafika, amit csináltam. Néha egyébként más is, mint ami megjelent lemezen.
amik nekem úgy jobban tetszettek, tehát az a morpainstore.net talán. Megpróbáljuk, beteszem a leírásba, akkor ezeket. De meg lehet találni, úgyhogy igazából ezeken a csatornákon bárhol. Salai Péter, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Hálás köszönetem. Hát én köszönöm. Úgyhogy... Akkor elmehetnénk inni valamit, de nem akarsz alkoholt enni. Ja, hát valami. Elköszönünk. Bye.